Péter és Sveda Zsolt képviselő elhagyták a termet, a továbbiakban, illetve Ladányi Sándor elment, igen, akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 fővel még mindig érvényes a közmeghallgatás. Úgyhogy a zöld pólós úriember következett, ugye? Fáradjon a mikrofonhoz, legyen szíves. Köszönöm, jó estét kívánok, 20-as kérdező vagyok. Eredetileg az egyéb témakörben kérdeztem volna, de pár kérdés felmerült bennem ezzel a témakörrel kapcsolatban is. A műúti felüljáróról beszélt már a polgármester úr, nehéz dió vagy kemény dió, muszáj lenne arra valami megoldást találni, véleményem szerint, mert a forgalom az napról napra nagyobb, és balra kifordulni, akár a Gyári útról, akár a Petőfi útról komoly kihívás. Tehát, hogy valami remény esetleg lesz arra, hogy bármilyen, akármilyen megoldás, de valamilyen megoldás szülessen. Következő témám lett volna ez a M0 a Gerinc út déli csatlakozás, de erről ugye már volt szó. Járdákkal kapcsolatban a gyártelepen STK felújítások idejére, illetve a polgárokat felújították, akkor egy darabig szépen megbecsinálva a járda, le van aszfaltozva, ugye a kanyarig nagyjából, és onnan pedig ilyen borzasztó állapotok vannak, tehát egy szerencsétlen idős ember a gyógyszertárig nem tud úgy elmenni, hogy ne lenne olyan veszélynek kitéve, hogy ott könnyen hasra esik, tehát ott az nem hinném, hogy egy nehéz, egy nagy feladat lenne azt a kis szakaszt megcsinálni, tehát ez szerintem egy fontos dolog lenne, hogy az a kis rész ott elkészüljön az idősek biztonsága érdekében, meg hát mindenki biztonsága érdekében. A következő téma, hogy ahogy otthon járok a városban, többször tapasztaltam olyan zebrát, olyan gyalogátkelő helyeket, aminek a környékén bokrok vannak, ami megnehezíti a belátását a gyalogátkelő helynek. Tehát például a Szent Erzsébet téren a körforgalomból, ha megyünk kifele Budapest fele, akkor ott borzasztó állapot van, tehát ott a 2-3 éves gyerek, hogy kiszalad, azt esélytelen észrevenni. Tehát, hogy esetleg ott pár méteren azt a bokor részt ott megritkítani, vagy emlékeim szerint a Miklós plázánál is van hasonló probléma. Tehát ez is egy javaslat lenne, hogy esetleg ezt így felülvizsgálni az ilyen gyalogátkelő helyeket. Rákóczi utca járda 19-es számú éves, nem kérdezett volna ebben a témakörben, de ugye erről volt szó. Csak a biztonság kedvéért kérdezném, hogy jól értettem, hogy akkor idén az várható-e ott fejlemény. Tehát, hogy ezzel a járda zebra építéssel kapcsolatban, tehát gyalogátkelő építéssel kapcsolatban. Kerékpárút, ugye az alig meg van építve a Csepeli úton a kerékpárút, hogy még több értelme ennek a kerékpárútnak, az valamilyen módon elképzelhető, hogy Csepelig, ugye ott van a Lámpás utca után már kerékpárút, a Plutó utca irányába, hogy valahogy azt odáig elvinni, nem könnyű, persze ott a hídon át kéne vinni, tehát a M0-ás fölött bármi esély erre a jövőben lehet, hogy még több értelmű legyen ennek a kerékpárútnak, hogy lehessen használni abban az irányban is. Azt hiszem nagyjából ennyi lett volna. Igen, ennyi. Köszönöm szépen. Köszönöm a kérdéseket. Röviden és tömören fogok válaszolni. Egyrészt, mint lakó is köszönöm ezeket a kérdéseket, mert teljesen jogos észrevételek voltak. A műúti felüljáróval kapcsolatban az utolsó információ ugye az, hogy amíg az Európai Unió nem ad támogatást erre a fejlesztésre, tehát az is betették a HÉV fejlesztés elemébe, viszont ennek a nulladik üteme az lenne, hogy a Gyári utat bekötnék a tököli körforgalomba, és a közlekedési szakmérnökök alapján már az enyhíteni azt a problémát, ami jelenleg fennáll. Ugye ahhoz, hogy ez a fejlesztés elinduljon, ahhoz a kormánynak kellő fedezetre van szüksége. Jelezni fogom a képviselő úrnak ezt az igényt. Azt nem tudom megígérni, hogy 1-2 éven belül ugye elkezdik ezt a beruházást.
de azt látnám én is egyébként teljes mértékben logikusnak, hogyha legalább ezt az úgynevezett nulladik ütemet elkészítenék, mert az valamilyen szinten segíteni ezt a problémát. A gyártelepi járda szintén ez a projekt miatt került ki az idei évben az ottani fejlesztés javítás, hiszen elviekben ugye elkezdődött volna idén a fejlesztés, és az egész gyártelepet érintő beruházásról van szó. Mivel nem kezdődött el, és nincs semmilyen fix információnk ezzel kapcsolatban, én javaslom majd a képviselőtestületnek és testület függő, hogy az út és járda karbantartási keretet emeljük meg, és ezt vigyük bele, hogy fel tudjuk újítani. Tényleg nagyon rossz állapotban van ott a járda is, és egyébként az út is. A zebrával kapcsolatban igen, az idei évben meg kell épülnie a Rákóczi utcai zebrának. Itt már csak egy engedélyeztetésre van szükség, jól emlékszem? Vagy rosszul? Egy építési engedély szükséges, és onnantól kezdve kiírhatjuk, és utána a nyertes cég meg tudja építeni azt a zebrát. Szerettük volna, ha már szeptemberben ez kész van. Mi sem gondoltuk, hogy ekkora problémát fog ott okozni ugye, az egész kereszteződésnek, a csomópontnak az átépítése, egy zebra kiépítése miatt. Mindre adtam választ, ugye? Ja nem, még a zebráknál a bokrok helyzete. Igen, a Szent Erzsébet térnél tényleg van egy olyan gyalogátkelőhely, illetve még a Kossuth útnál. Igen, a Miklós plázánál szerintem az meg van oldva, de azt is felül fogjuk vizsgálni, illetve még a Sziget-Szent-Miklós busz állomással szemben lévő zebránál van egy olyan helyzet, hogy ott épült ugye egy fogorvosi épület, és ott a kerítésnek többen jelezték, hogy a kerítést reklámtáblával eltakarták, ezáltal nem belátható az autósok számára sem. Tessék? Most sem, mert most ugye oda csináltak egy gyönyörű kerítést, viszont oda raktak egy reklámtáblát, és azért nem belátható. Jó. Az első napi rendi ponttal kapcsolatban van-e hozzászólási igény? Első napi rendi ponttal a hölgy? Nem. Micsodát? Egy gyors megjegyzés, legyen szíves, jó, hogy a többieknek is tudjunk lehetőséget biztosítani, és mivel már egyszer felszólalt, ezért szigorúan most már 1 percet tudunk adni. A Leshegyipari Parkban való eljutást, azt hogyan szeretnék megoldani? A Leshegyipari Parkba autóval lehet, tömegközlekedéssel lehet, és megvan, ez volt még az a kérdés, amire nem adtam választ. A tömegközlekedés az úgy néz ki, hogy én 8-ra járok dolgozni, a 6 óra 40-es busszal megyek a Nap utca óvodától el a Gát utcáig, onnan 4 kilométer gyalogolok, át a erdőn, a Dzsindzsán, a Szeméten, ami az M0-ás melletti rész. Bejutok a munkahelyemre, jó, és ezt köszönjük szépen, megértettük. A Volánbusznak nemrég írtunk egyébként egy levelet, jó, és érinti egyébként a Leshegyipari Parkba történő közlekedést is. Nem tudom, hogy megnézte, hogy még milyen lehetőségek vannak, tehát hogyha nem abba az irányba megy. Nemrég járt nálam egy hölgy, aki szintén busszal közlekedik, és ő mondott másik alternatívát is, tehát javaslom, hogy nézze meg nyugodtan, mert biztos vagyok benne, hogy van másik Van alternatíva, csak az nem megoldás, az ember a Dzsindzsán jár keresztül. Így van, ezért mondom, hogy van más tömegközlekedési alternatív. 279-es busz. Köszönjük szépen a hozzászólást. Ha esetleg érdekli és nem találja meg azt az alternatív lehetőséget, városháza@szigetszentmiklós.hu, és mi segítünk ebben. Van-e még a lakók részéről? Nem tudom, hogy ön jelentkezette előbb, megadnám önnek a szót, és akkor utána visszaadnám önnek is a szót. Parancsoljon! Jó estét kívánok! Üdvözlök mindenkit! 10-es számom van. Török József vagyok az Adénre utcából. Az volna a kérésünk, az Adénre utcán mennek Csepelre az autók reggelente.
de már 5 órától kezdve, és napközben is 70-80-nal mennek. Hogy egy bukkanót kellene tenni a 25 szám elé, és utána is. Mert már aláírtuk sokan, hogy tegyenek valami lassítóbbnak 30 kilométert. A másik problémám az, hogy sokan jöttek Miklósra lakni, és idegenek, és azt hiszik, hogy az utca az övéké, ha megáll valaki ott mellettük, akkor azt mondja, hogy az övé. Az övé az, ami a kerítésen belül van. De takarítani meg nem takarítsák. A járda nincs takarítva végig, a Szabadság utca és a Nagy Endre utca sarkon ki van ültetve fa, hogy még ne is lássa az ember, hogy jobbkés szabály van, hogy valaki jön. Tehát nem engedném meg, nyessék a fákat, mert a járdán nem lehet elmenni, mert ha elmenne, belakadna a magasabb embernek a feje. A gyerekeknek, meg az autók ott állnak a járdákon. Tehát ellenőrizni kellene, meg azt javasolnám, hogy csinálnának egy filmet, mert van a tévé, van a lakjegyrádió, és hirdessék meg, hogy mindenkinek köteles a maga portálja előtt rendet csinálni. De én Miklósi vagyok. De sok idegen bejött, és azt hiszi, hogy az is az övé, de csak ő neki lehet odaállni. Hát nem úgy van, de takarítani meg nem takarítsák. A Szabó utcában félig meg van csinálva a járda, de Szabó Józsi polgármester úr csináltatta, de abban maradt, hogy mikor lesz, azt is kérdezik az emberek. A Komárom utca, Adendre utca, Kinizs utca, végig állnak a kocsik a járdán. Nem a másik oldalon, mert ott van az ára. Hát álljon úgy, hogy ki tudjon szállni, de ne a járdájára. A másik az, ha nem állna a járdára, hanem mellé állna csak, el tudnának menni a babakocsiba is, és a másik meg az, hogy így is ki kell kerülni az autót, mert nem fér le, úgy is. Hát akkor ne álljon a járdára. Csak lesz is. Mindenhol. De itt Miklóson nagyon elterjedt. Lusta beállni az udvarába az autóval. Ez volt a kérés. Köszönjük szépen. Ja, még egy pillanat. Parancsolj. A magas feszültség a Szabó utcában eléri a fák. Magas feszültséget. Az veszélyes. Azt is meg kellene nézni. Szabó utca? Szabó utcában, igen. Zacsai Éváinál, ott az a erdős rész, ott éppen figyeltem, hogy fölér az ágig. Jó. Az veszélyes. Köszönöm szépen, fölírtam. A Szabó utcai járdáról nem tudtam, őszinte leszek. Megnézzük, és utána járok, hogy az hogy van tervezzilag, stb. Jó. A magas feszültségűnél ugye nézett, ugye az elmű is vágja ezeket a faágakat. Ha rálóg, köszönjük szépen a jelzést, nem jó, hogyha rálóg a faág, tehát mindenkinek mondom, ha ilyet tapasztal, jelezzen nyugodtan akár felénk, vagy akár az elmű felé, és akkor mi felszólítjuk őket. Minden nap szembesülünk ezzel a problémával, hogy az emberek az ingatlanjuk, tehát a kerítés és az út szélek közti területtel nem mindenki foglalkozik. Abban az esetben, hogyha valaki betegség miatt vagy idős kora miatt nem tudja például nyírni vagy takarítani az árkot, mi annak idején barátainkkal is, illetve pár munkatárs is csatlakozott hozzá, mi szívesen megyünk segíteni, de ugye ez mindig a tulajdonosnak a kötelessége rendben tenni azt a portát is, hiszen ugyanúgy, ahogy télen a járdát nekik kötelessége csúszásmentesíteni, nyáron ugye gaztalanítani, takarítani az esővizes árkot például, az szintén az ingatlan tulajdonosnak a kötelezettsége. Ezt ön nagyon jól mondta. Rengeteg esetben megy egyébként felszólítás a hatósági osztály részéről az ilyen lakók felé. Ha jól értettem, akkor a forgalomcsillapítóra beküldték az aláírást, illetve a nyilatkozatot, hogy az ingatlan elé mehet. Önnek is azt tudom mondani, mint a hölgynek, aki ott ült valahol, hogy megnézzük, hogy szeptemberben
hogyan állunk anyagilag, tudunk-e erre fedezetet biztosítani a költségvetésbe, és akkor előterjeszteném, hogyha erre van módunk, tehát anyagi fedezet, és akkor elindulhat ennek a kivitelezése, hogyha a képviselőtestület úgy dönt, hogy oda forgalomcsillapító eszközt telepítünk. Sokan, igen. Válaszoltam minden kérdésre, véleményre, ugye? Azt mondtam most. Jó. Akkor megadom a zöldpólós úriembernek, és mivel már más nem jelentkezett, képviselő úr fenntartja még az igényét a hozzászólásra? Ó, bocsánat, még ketten. De az első napi rendi ponthoz? Akkor várjuk, mindjárt az egyebek napi rendi pontnál leszünk, jó? Megígérem. Parancsoljon. Bocsánat, 1 perce van. Bőven sok, csak annyi, arra nem kaptam kérdést, hogy a Cseperig vezető kerékpárútnak bármi pályázati lehetőség, vagy esély lehetséges a jövőben. Igen, arra is szerettem volna választ adni, és csak addig mondtam, hogy tehát igyekszünk ugye folytatni a kerékpárutat, akkor lenne értelme, hogyha nem csak lakjegyen keresztül vagyunk összeköttetésbe Csepellel, hanem akár a Csepeli úton keresztül, illetve még az üdülő soron keresztül is. Tehát hosszú távú tervben ez benne van. Még nincs terv, tehát nincs részletes terv ezzel kapcsolatban. Egy hosszú távú tervben létezik ilyen lehetőség. Én bízom benne, hogy hamarosan lesz külön lehetőségünk uniós forrásra is pályázni. Én bizakodó vagyok ebből a szempontból. Egyébként pont múlt héten tárgyaltam Szigethalom polgármesterével, mert van olyan lehetőség, hogy a 2 település együttesen pályázon közvetlen uniós támogatásért. Meg kell néznünk nekünk is, hogy mire tudunk pályázni és milyen lehetőségünk van. Egyébként nincs mutyi a háttérben, arról van szó, hogy 50 000 fő feletti település vagy települések pályázhatnak közvetlen uniós forrásra. A 2 hölgy volt, akkor nem tudom, ki jelentkezett előbb, bocsánat, akkor megadnám a hátsó hölgynek, a rózsaszín felsősnek, és akkor utána a zöld felsős hölgynek. Ja, de nem, bocsánat, azt mondták, hogy egyebek napi rend, ugye? Jó. Nem az elsőhöz? Jó, akkor megadnám még képviselő úrnak, utána továbblapozunk, megígérem, hogy nagyon gyors lesz akkor a többi napi rendi pont, mert nem szeretném feltartani a rendőrkapitányság munkatársait sem, de azért szeretném tájékoztatni önöket, illetve az egyebek napi rendi pontnál is megadnám a lehetőséget mindenkinek. Parancsoljuk! Köszönöm szépen a szót, szeretettel köszöntök mindenkit, és tiszteletem, hogy a késői óra révén, illetve a jelenlegi körülmények között modulok levegőtlenségünk itt vannak. Hadarni fogok, de csak azért, hogy ne éljek vissza az önök idejével. Sok mindent adhatok, de időt ugye önöknek nem. Körülbelül 2,5 órával ezelőtt a Buckai Szövetség elnöke mondott valamit, aztán sok mindent mást, de úgy érzem, ezt tisztába kell raknom, és lévén, hogy az én körzetem a Csébi út és az Ádám Jenő közötti Bucka rész, és ez itt érintve volt, ezért szeretnék most tisztázni néhány dolgot. Ez pedig többek közt a közlekedési koncepció. Ugye azt mondta az elnök úr, hogy ez olyan, mint a 3 alma közül választanál, mert hogy igazság szerint nem volt 3 választási lehetőség ugye a közlekedési koncepcióban. Szeretném jelezni, ezt közlekedésmérnökök dolgozták ki. Ezt tanulták, ebben van tapasztalatuk, nem ez a vizsgamunkájuk, nem ez az első feladatuk, mert sok ilyen munkán túl voltak, és gondoljunk csak arra, én eljátszottam egy picit azzal, hogy a követelményeknek megfelelően ugye itt egy egyirányosítás lesz majd, úgy megtervezni, megszerkeszteni ezt a közlekedési koncepciót, hogy minden ingatlanból szabályosan ki lehessen hajtani, és minden ingatlanba szabályosan be lehessen hajtani. Picit játszunk el vele, hogyha elkezdenénk így rajzolgatni otthon, ez mennyire sikerülne. Elnök úrnak is vártam volna az ebbéli javaslatát, esetleg egy 4., de jó koncepciót, ugye ezt most nem tudom neki elmondani, de talán visszanéz. Igen, rengeteg szakember van a Facebookon, stb. A jazz feliratú, azt hiszem Miles Davis van talán a Polo. Innen nem tudom, kérem? Nem, hasonlít egy kicsit, tudom, mint a flafak. Jó, köszönöm. Abszolút egyetértek azban, hogy sok mindent lekövezünk. De most nem az ingatlanok túloldalán, tehát a közúti területen, ma belső területre gondolok, és akkor jelezném a hölgynek, aki mondta, hogy térdig gázolnak a vízben. Igen.
még a mandátumunk elején volt, hogy hívtak a körzetemben egy helyhez, kimentünk a kollégákkal, mert ugyanez volt a probléma. És kollégák, a műszaki kollégák jelezték, hogy igen, hát ide kell egy szikasztóárok. És akkor mondták, hát ide ne, mert akkor hogy jönnek vasárnap a vendégek hozzánk? Tehát mondták, másképp nem tudjuk megoldani. Szintén egy másik helyen ott közös ugye mi szomszédok vagyunk a polgármester úrral, mármint nem úgy, hanem körzetileg, és volt egy ilyen hely, szintén hívtak bennünket, hogy ez a probléma van, tehát áll a víz. És a következőt láttuk, hogy, és akkor most jön a lekövezés, hogy a kicsit magasabban lévő ingatlanon szinte faltól falig picit túlzok, le van minden térkövezve. És jegyző asszony kijavít, ha rosszul mondom, de ugye az ingatlanon belül keletkezett csapadékvizet ott is kell elszikasztani. Úgyhogy nagyon szép, nagyon jó a térkő valóban, de meggondolandó is, ugye tanultam például Tamástól, hogy abban a pillanatban, amikor egy utat lezárunk, akkor a víznek ezt a lehetőséget, hogy elfolyjon, ezt bizony megakadályozzuk. Azt szeretném még jelezni, hogy kaptunk egy pár levelet az összes képviselő, talán 2 héttel ezelőtt, címet és neveket nem mondok, de 4 gyönyörű ingatlan, nagyon szép, és ezek az ingatlanok emelik Sziget-Szerengos értékét. Gondoljunk csak bele, hogy az utca értéke mennyivel növekszik azzal, hogy egy gyönyörű ápolt ingatlan a szomszédunk akár, és ott is állt a víz. 4 futót küldött a 4 ingatlan, többet, de 4 ingatlanról, és elájultam, hogy gyönyörű ingatlanok, picit kinanyítottam, és bizony az is le volt térkövezve. Úgyhogy értem a problémát, való igaz, de értsük meg, hogy csak ott térkövezzünk, ahol nagyon szükséges. Nem szeretjük a murvát, mert porol, de ott legalább víznek tudunk adni lehetőséget. Köszönöm szépen, most gyorsan ennyit tudtam ezzel kapcsolatban. Köszönjük. Még egyszer felhívom a figyelmüket arra, hogy ott a bejáratnál tudnak vizet elvenni és tudják inni. Hát, de aki szomjas, nyugodtan ihat vizet, vagy ki van száradva, az is ihat. Jó, engedjék meg, hogy a második napi rendi pontra térjek, és megígérem, hogy tényleg nagyon gyors leszek. Ugye, a közmeghallgatás második napi rendi pontja a Sziget-Miklósi parkolóhelyek címet kapta, és próbáltuk azt összegyűjteni, hogy melyek azok a területek, amelyeknél vagy van már megoldás, vagy van már tervezés, vagy van elképzelés, hiszen településünkön ugye városi szinten komoly problémát okoz a parkolási lehetőség. Előbb egy úriember említette például a Dújnó parkolási problémáit is, és a Dújnó környékén lévő parkolási problémákat. Ugye az őstermelői piacnál, pontosabban a piaccsarnok mögött az idei évben murvás parkolót átalakítottuk, aszfalt felületet kapott, több parkolóhelyet tudtunk biztosítani ezáltal. Persze kaptunk hideget, meleget is, hogy hol van a zöld, be kéne zöldíteni, stb. Annak idején, amikor ugye a murvát kiváltottuk aszfaltozott rétegre, ugye akkor sem volt zöld felület, és vizsgáljuk, hogy hogyan tudnánk még zöldíteni úgy, hogy ne vegyünk el további parkolóhelyeket, de a későbbiekben felmerülhet még olyan, hogy a piaccsarnok környékén plusz parkolóhelyeket tudunk biztosítani. Állandó probléma a Batthyány Kázmér gimnázium környékén is a parkolási mizéria. Őszinte leszek, az én fiam is oda jár abba az iskolába, egy 8 osztályos gimnáziumba. Amikor én viszem, én is azt tapasztalom, hogy a kényelmesek a szülők és a gyermekek is, és szeretik a bejáratnál kitenni az autóból a gyermeküket. Mit okoz ez? Feltorlódik az autós forgalom. Én legtöbbször a lakótelepnél lekanyarodok, mindig találok egyébként parkolóhelyet, illetve kiszáll gyorsan a fiam, egy úgynevezett kiss and drive módszert alkalmazunk,
nagyon jó lenne, hogyha ezt Sziget-Szent Miklóson be lehetne vezetni, ha bár nagyon sokan idegenkednek minden újítástól és megpróbálják lehúrogni. A későbbiekben Kiss and Drive funkciókat is szeretnénk létesíteni az intézmények környékén. Az Éjes Gyula Park rekonstrukciójába beletettünk plusz parkolóhelyek kialakítását is, ezáltal az Éjes Gyula Park környékén plusz parkolóhely lehetőségeket tudunk létesíteni, amire nagyon nagy igény van a városlakók részéről. Több éve keresnek ők is bennünket, hogy mikor fogjuk az Éjes Gyula Parkot felújítani. Türelmesen várták, az idei évben meghoztuk a döntést, és folyamatban van ennek az előkészületi munkálata, illetve az elkészítése, így az idei évben az Éjes Gyula Park és környék is meg fog újulni. Dr. Lengyel Lajos utcában, nem tudom mennyire emlékeznek, ott volt régen a közterületfelügyelet, és ugye a képviselőtestület úgy döntött, hogy bővítjük a parkolóhelyeket, hiszen ott és a környékén is komoly problémát okozott a rengeteg parkolóautó. Ezáltal a régi épületet, amit már nem volt gazdaságos felújítani, azt ugye lebontattuk, nagyon sokat vártunk egyébként talán a gázosokra, ugye Tigázra, meg a vizesekre. Most már, ha jól láttam, akkor elindították ők is ezt a munkálatot, és hamarosan ott ugye a parkolót végre ki tudjuk alakítani, tehát a tanévkezdéskor már ott is bőven parkolhatnak majd az autósok. A Szent Miklós úti lakótelepen is igyekszünk minél ideálisabb helyzetet teremteni. A lehetségeket kihasználva több parkolóhelyet biztosítottunk ki, és komoly problémát okozott például a Májusegy sétányban lakók részére, illetve a Dunapartot látogatók részére is az, hogy a Májusegy sétánynál úgy szoktak leparkolni, előbb itt említette valaki, hogy az ároktól úgy állnak meg, hogy akár a gyalogos közlekedést, vagy az egyéb közlekedést akadályozzák. Ugye a Májusegy sétányt pedig a TDM-en keresztül megnyertünk egy pályázatot, amelynek része egyébként a Májusegy sétánynak is a fejlesztése, így ha minden igaz, jövő évben elkezdhetjük annak is a felújítását, és ott is kulturáltabb, több helyet tudunk biztosítani akár a parkolóknak, de én már felvetettem testületi ülésen is, és még nem tettem le például arról, hogy a Tanúsfény bejáratánál is folyamatos parkolási problémák állnak fenn, főleg, hogyha olyan időjárás van, amikor szeretnek az emberek kimenni akár autóval. Tehát ott vannak olyan területek, amelyeket az önkormányzat, ha megvásárol, parkolóhelyeket tud biztosítani, illetve, ahogy már említettem, a Dújmó lakótelep és környékén is zajlanak az egyeztetések, hogy milyen optimalizálást tudunk véghez vinni. És már az előző prezentációnál említettem a Temesvári tömb környékét. Ugye Temesvári tömb alatt értsék az iskola, óvoda, kézilabdacsarnok és az ott említett új utca kiépítése, illetve a Temesvári utcának a kiépítését is. Rendszeresen felmerül képviselőtestületi üléseken az, hogy egy parkolási rendeletet kellene megalkotnunk. A parkolási rendeletnek a kidolgozása van folyamatban, amit előre láthatólag jövő évben tudnánk az adott esetben képviselőtestületi szinten meghozni. Én a továbbiakban is azt vallom, hogy mindaddig, amíg alternatív parkolási lehetőséget nem tudunk biztosítani a városközpont környékén, addig én nem szeretném a fizetős parkolót bevezetni, de felmerült egy olyan verzió is, ami talán elfogadható is a lakók részéről is, hogy bizonyos időintervallumhoz kötnénk, például a város központi területen a parkolásokat, tehát ilyen zónát alakítanánk ki, ennek a részletei kidolgozása alatt vannak. És akkor a parkolóhelyekkel kapcsolatban, nem azt mondom, hogy időszűkében vagyunk, de szeretnének még hozzászólni, akár az egyebek napirendi pontnál is. Van-e a parkolással, parkolóhelyekkel kapcsolatban önöknek véleménye, hozzászólása, észrevétele? Ilyet nem látok, akkor jöhet a harmadik napirendi pont. Közintézményeink helyzete.
Én összeírtam a Szigetszentmiklósi közintézményekkel kapcsolatban egy részletesebb tájékoztatást, pontosabban köszönöm az összeírást, ez tájékoztató jellegű lenne. Ugye az elmúlt 4 évben, mivel Szigetszentmiklós lakossága nagy arányban gyarapodott, és maga az infrastruktúra ezzel párhuzamosan nem fejlődött, ugye úthálózathiány, intézmények hiánya, férőhelyhiány, stb. Ugye a fő célunk az volt, hogy ezeket az intézményeket bővíteni, fejleszteni és építeni tudjuk. Bizonyára mindenki tisztában van vele, hogy szeptemberben már használatba vehetik a Temesvári úti általános iskolát a gyermekek. Ez egy 16 tantermes általános iskola lesz, amelyet egyébként az állam épít. Önkormányzatunk ugye a területet biztosította, tehát az iskola megépítéséhez az építési ingatlan városunk bocsátotta rendelkezésre. A létrejövő új iskola városunk vagyonába kerül. Az iskola tornatermének feladatát az ugyancsak nemrégiben és mintegy 175 millió forint önkormányzati támogatásban részesített kézilabda csarnok fogja ellátni. Tehát nagyjából az lesz a helyzet, mint itt az IT-ban, hogy van a városi sportcsarnok, ami egyben tornatermet is jelent, az új iskolának pedig a kézilabda sportcsarnok fogja biztosítani a tornatermi lehetőséget, amelyhez Szigetszentmiklós városa 175 millió forinttal járult hozzá. A Temesvári úti általános iskola átadása kapcsán jó arra gondolni, hogy hamarosan a szomszédos óvoda is átadását is ünnepelhetjük, ezáltal teljesé válik egy olyan intézményi közösségi tömb a városban, amelyben bölcsöde, óvoda, iskola, sportcsarnok és szabadidő sportpálya valósulhat meg, és szolgáltathatja leginkább a gyerekeket és az egész családjukat. Ugye, milyen nap van már, én azt se tudom, hétfő, ugye? Múlt héten adtuk használatba a bringapályát a szigetszentmiklósiaknak, amelyre nagyon nagy igény volt, szülői munkaközösség is jelezte, ugye ennél a tömbnél található, pontosabban az óvoda és az iskola közti területen, és igyekeztük azt úgy kialakítani, hogy parkosított területet biztosítunk mögötte mellette, ezáltal ott még további parkosítási fejlesztéseket tudunk létrehozni a későbbiekben. Illetve, ha már említettem a Temesvári utcai óvodát, ugye az még réges-régen, annak az építése réges-régen kezdődött, amely a Cserbóka óvoda nevet kapta. Az óvoda tovább építését 2022. decemberében kezdhettük meg, és az idei év végével vehetik teljes körűen birtokba az óvodások. Az óvoda összlétszáma 100 fő, 4 csoportszobával kezdheti meg a működését. Maga a beruházás összköltsége bruttó 1,2 milliárd forint, ebből az elnyert és az idei évben megemelt Európai Uniós támogatás összege 662 millió forint, az önkormányzati önelő pedig 590 millió forint. A támogatási szerződésnek az aláírási dátuma 2017. augusztus 10-e volt, és az első ütem ugye az volt, amely cég elkezdte építeni, ők január 8-tól, tehát 2019. január 8-tól 2019. november 15-ig végezték ezeket a munkálatokat, és utána ugye felmondtuk a Polaris Norddal a szerződést, utána különböző igazságügyi szakértőket kellett bevonnunk az óvoda állapotával és az elkészültségével kapcsolatban, és csak utána egészen pontosan ugye a következő időszakban tudtuk folytatni. 2022. december 12-től folytatódott az óvodának az építése, és tervezetten ugye 2023. szeptember 30-ig műszaki átadás átvétel végső időpontja, jelen esetben, egyébként jelen pillanatban 75%-nál tart a beruházás. Ha már a Temesvári úti tömbről beszélek, akkor meg kell említenem a Vackor bölcsöde bővítését is. Igaz, azt nem az idei évben adtuk át, de 2020. 10. hó 15-én készült el, ütemszerűen végeztük a munkálatokat. A bölcsödei összlétszám 48 fős bővítést követően 96 fő lett,
és a beruházás összköltsége mintegy bruttó 800 millió forint, amelyből Európai Uniós támogatásként mintegy 400 millió forintot nyertünk el, az önkormányzati önerő pedig a fennmaradó összegeket fedezte. Azért fontos ezeket elmondanom, mert ahogy említettem, ugye az a helyzet állt fenn Szigetszentmiklóson, hogy a nagyon nagy arányú létszámnövekedés, népesség növekedés miatt ugye férőhely hiányok voltak. Bölcsődei ellátás egyébként nem kötelező önkormányzati szinten, az óvodai ellátás kötelező. És rengeteg óvodai férőhely hiánynal szenvedtünk, emiatt ugye Csepellel is volt egy szerződésünk, és Csepellel járattak azok a szigetszentmiklósi gyermekek, akiknek a szülei igényelték a csepeli óvodai ellátásokat. A jó hír az az, hogy az említett óvodákon kívül, ugye a tavalyi évben került átadásra a Hajnalcsillag református óvoda a Rákóczi utcában, amely 4 csoporttal kezdte el a működését, az óvoda 100 férőhelyes. Az önkormányzat 2019-ben az óvoda ingatlan területének megvásárlásához mindösszesen 60 millió forint visszanemtérítendő támogatást nyújtott Kossuth utcai református egyházközösség számára. Az építési beruházást a református egyház valósította meg. És ugye aki jár a Csépi úton, az láthatja, hogy a Csépi úton is épül egy óvoda, ez a görög-katolikus óvoda. Az óvoda megépítése céljából önkormányzatunk 2019-ben adományozta az ingatlant a görög-katolikus egyháznak. Az építési beruházást, amely során 4 csoportszoba és 100 férőhely jön létre, az egyház valósítja meg. Tehát az építtető az az egyház, nem az önkormányzat. Még egyszer mondom, az egyház az építtetője, nem az önkormányzat. És az Árpád-házi Szent Piroska görög-katolikus óvoda az idei év őszén várhatóan 2 csoportszobával kezdi meg a működését, sajátos nevelési igényű gyermekek számára is ellátást biztosítva. És ha már óvodáról van szó és bölcsödéről, ugye a Tündérkert óvodát is meg kell említenem, amely szintén 4 csoportszobával épült meg. Tavaly szeptemberben kezdte meg a működését, amely szintén 100 fős óvoda. Beruházás összköltsége közel 1 milliárd forint volt, melyből a pénzügyminisztérium hazai forrású támogatása 400 millió forintot biztosított. A beruházás önerő, tehát önkormányzati önerő 600 millió forint volt, és ahogy említettem, a tavalyi évben már használatba vehették a gyermekek. Miért hangsúlyozom mindezt ki? Mert ahogy az elején is említettem, mind a pandémiás időszak, mind pedig a háborúra való hivatkozás miatt, ugye nekünk a fejlesztést is figyelembe kellett venni, és legyünk nagyon büszkék arra, hogy mindezek ellenére Szigetszentmiklóson ezeket a több mint 1 milliárd forint értékű fejlesztéseket, tehát több 100 millió forintos fejlesztéseket végig tudtuk vinni, és még van egy folyamatban lévő bölcsöde építésünk. Ugye az Iglica utcáról már beszéltem az úthálózatokkal kapcsolatban. A bölcsöde ingatlanát 2021 év végével vásárolta meg az önkormányzat 60 millió forintért. Ugye ez több célból szolgált. Egyrészt a már említett csatorna, vízhálózat, stb. Bekötési lehetőséget tudjuk majd így biztosítani az ott lakóknak, akik amiatt nem tudtak rákötni a csatornahálózatra, másrészt pedig akkora területet tudtunk ezáltal megvenni a több tulajdonostól, ami alapján a Buczka városrészbe is tudunk bölcsödét építeni. Ennek egyébként a tereprendezési munkálatait már önök is láthatták, és annak az eredményét is, úgyhogy elkezdődhet hamarosan egyébként fizikailag is maga az építés. Ugye az ingatlan vásárlását követően gőzerővel megkezdtük a telekialakítási, tervezési és engedélyezési és előkészítési munkálatokat, és a bölcsöde 4 foglalkoztatójában 48 fő, közöttük sajátos nevelési igényű gyermekek integrált nevelésére lesz lehetőség. A beruházás összköltsége tervezetten 890 millió forint. Az Európai Helyreállítási és Ellenálló Képességi Eszközforrásból a miniszterelnökség RRF terv végrehajtásáért és fejlesztéspolitikai jogi ügyekért felelős helyettes államtitkársága által megítélt támogatás
pedig 661.311.360 forint, melyhez a megítélt hazai forrás 178.554.067 forint, együttesen mintegy 840 millió forint, úgyhogy ezt önkormányzati szinten 50 millió forint önerővel kell kiegészítenünk. Tehát a jó hír az az, hogy a félőhely hiány problémákat ilyen módon kiküszöböltük, és ezt a lemaradását be tudtuk hozni Sziget-Szentmiklós városának. És itt már említette előbb az úriember lakjegyi közösségi házat. Ugye önkormányzatunk megvásárolta 2020 májusában a telket 76 millió forintért, és az ingatlant közösségi feladatok ellátása és annak megfelelő kezelése érdekében a Lakjegyi Szabadidősport Egyesület kezelésébe adtuk, majd a tavalyi év során a főépület megújításához 40 millió forint támogatást biztosítottunk azzal, hogy az Egyesület saját tagjait és erőforrásait is megfelelően szervezze, helyi igényeknek megfelelően épülő közösségként építessenek az ingatlanon. Úgyhogy van még bőven mit tenni az ingatlanon, egyébként az új épület új tetőt és hőszigetelést kapott, megújultak a nyílázárok, az ereszek, bekötötték a víziközműveket, a korábbi helyiségek falai burkolataik bontásra kerültek, ugyanígy az ellagott villamos hálózat és gépészet is, de bocsánat, ez már más téma, nem? Nem, jó, más téma. Tehát ott ugye az épületet újítottuk föl, bocsánat, nekem is kicsit meleg van, és már fáradok én is. Nézzék el ezt nekem, de időben rájöttem, hogy nem ez kapcsolódik, viszont ott folyamatos fejlesztések vannak, és az Egyesület elnökével is egyeztetve a nyáron elküldte még az idei éves igényeit a területnek a fejlesztéséhez, és ez majd a testület elé fog menni, hogy tovább tudjuk fejleszteni. Mindezek mellett, hadd említsem meg még önöknek, például a Csicsergő óvoda konyhájának a folyamatos felújítását, ezek több 10 millió forintos fejlesztések, illetve a Városi Könyvtár és Közösségi Házban is különböző fejlesztéseket végzünk, és még sorolhatnám az intézményeknél a kisebb-nagyobb ilyen fejlesztéseket. Ezekkel, intézményekkel kapcsolatban van-e kérdése valakinek? Parancsoljon! Vízi Ferenc vagyok, és mint a 7-es sorszámmal. Egy rövid kérdés, csak hogy a Lakihegyen a Gát utca 2 szám alatt, ami van ingatlan, önkormányzati ingatlan, hogy az marad-e életbe, vagy megszűnik így a közösségi ház miatt? Marad. Marad. És fog esetleg bővülni a Nem. És rosszul mondtam, közben megnéztem, hogy összekevertem a lapokat, nem amiket felsoroltam, azok benne voltak a Lakjegyi projektben, és még folytathatnám, de higgyék el, hogy ott is folyamatosan fejlesztik. Ugye önkormányzati támogatásból egyébként Orosz László képviselő úr is sokat segít annak a koordinálásában és tevékenységében, mint lakjegyi önkormányzati képviselő. És hogyha nincs további kérdés, vélemény ezzel kapcsolatban, hát igen, meg kell dicsérni, hogyha van miért. És köszönjük a tapsot, amint Orosz László nevében. És a következő napirendi pont, ami még nem az egyebek napirendi pont, megígérem, hogy ez még rövidebb lesz. Megtalálom a feljegyzésemet, mert ezt tollal írtam. Vannak, megvan. Tehát mobil trafipaxok lehetősége Sziget-Szentmiklós városában. Szintén az lesz majd a pont, hogy én elmondom, amit én erről tájékoztatásként tudok önöknek mondani, és utána természetesen hozzászólhatnak. Habár én úgy gondolom, hogy az első napirendi pontnál alaposan kiveséztük mindezt. Fontos azt tudni, ez a napirendi pont ugye képviselői kérésre és az önkormányzati képviselőtestületi ülésen ugye meg lett szavazva, hogy kerüljön be külön napirendi pontként ez a napirendi pont. Azt kell tudni, hogy tavaly év végén, idei év elején már én is érdeklődtem ez iránt, hogy milyen módon tudna működni Sziget-Szentmiklóson egy olyan rendszer,
amely úgynevezett Trafipax boxok kiépítésével járnak. Sokszor ütközünk abba a problémába a lakók részéről is, hogy igénylik a forgalomcsillapító eszközöket, de nem szeretnék a házuk elé, nem szeretnék mégse az utcájuk elé, mert hangos, gyorsan mennek, vagy például, ha vannak olyan lakók, akik aláírást gyűjtöttek, nyilatkoztak, hogy a házuk elé menjen, vannak egyes emberek, akik ezeket a lakókat, hogy mondjam, a nagy nyilvánosság előtt elkezdik ekézni, és nem biztos, hogy ez egy szerencsés dolog. Sőt, olyanról is hallottam, hogy a forgalomcsillapítónál direkt lelassít az autós és bekiabál a lakosnak, ezáltal ugye zaklatják a lakókat, illetve a nyugalmukat zavarják. Ezért gondoltam azt, hogy mi lenne, hogyha különböző helyeken mobil Trafipax boxokat telepítenénk. Ugye ez nem jár hanghatással, kivéve ha a vaku nem szól nagyon hangosan, de bocsánat, hogy elszálltam kicsit. Tehát nem jár nagy hanghatással, és a tapasztalat az, én laktam külföldön is, Nyugat-Európában, és ott ugye láttam ilyen boxokat, és ott mindig betartják, ha bár a németek elég precízek, tehát a 30-nál 30-al mennek, 50-nél 50-nel, autópályán meg 250-nel nincs határérték, de a lényeg az az, hogy az én tapasztalatom is az, hogy egyre durvább a magyar közlekedési morál. És adott esetben, hogyha több helyen ilyen boxokat tudnánk fölállítani, és nem minden boxban lenne Trafipax készülék, hanem ha az önkormányzat tudna vásárolni egy-két Trafipax készüléket, ezt randomszerűen lehetne változtatni, hogy mely dobozokba tesszük. Ugye az autós nem látja, hogy melyik dobozban van egyébként maga a készülék, így rákényszerítjük az autósokat, a gyorshajtókat, hogy lassítsanak le annál a szakasznál. Sajnos a helyzet az, hogy aki gyorshajtó, az csak a doboznál fog lelassítani, és utána megpróbálja behozni azt az időt, amit a lassítás miatt nem tudott behozni. De mégis ugye utána jártam, és azon a szomorú csalódás ért engem, és az volt a helyzet, hogy egy-egy ilyen doboznak az ára, tehát egy doboz 6-8 millió forintba kerül, darabja. Maga a készülék az 10 millió forint felett van. Az éves költségvetésben én igyekeztem egy olyan 20 millió forintot betenni, mert akkor én naív, még azt hittem, hogy egy dobozt mondjuk 1 millió forintból le lehet gyártani, meg lehet vásárolni, és a Trafipax eszköz körülbelül 3-4 millió forint. Ezáltal ugye több helyen tudunk ilyen dobozokat biztosítani. Ugyanúgy a lakóknál, a képviselőknél is megoszlik a vélemény, hogy jó-e a Trafipax doboz. Van olyan település például Balatonnál, ahol leragasztják matricával magát a dobozt, tehát folyamatosan figyelni kell, és amennyire ismerjük itt Sziget-Szentmiklóson a helyzetet, előfordulhat, hogy itt is szeretettel megrongálják majd ezeket a dobozokat. Az idei éves költségvetési tervben nincs külön keretösszegünk biztosítva mobil Trafipax dobozok létesítésére, de adott esetben, hogyha van erre fedezeti lehetőségünk, én örömmel előterjesztem, és én úgy látom a képviselőtestület részéről is, hogy van igény megszavazni ilyen dobozoknak a beszerzését. Azt tudni kell, és majd kérem rendőrkapitány úrnak a segítségét, az én jegyzetemben az szerepel, azt írtam föl, hogy tehát magát a készüléket megvásárolja az önkormányzat, hiszen van a rendőrségnek Trafipax készüléke, de meg kell önöknek is érteni azt, hogy a Sziget-Szentmiklósi rendőrkapitányság nem csak Sziget-Szentmiklóson dolgozik. 9 település tartozik a kapitánysághoz, ugye? 9 település tartozik. Tehát ahhoz, hogy Sziget-Szentmiklóson Trafipax eszközöket, vagy Trafipax eszközt helyezzünk el, ahhoz minimum egy ilyen eszközt kellene megvásárolnunk. Ezt az eszközt át kell adnunk a rendőrségnek. És ugye a rendőrség tulajdonába kerül, viszont abban az esetben a rendőrség csak Sziget-Szentmiklóson használná ezeket a gépeket. Az én információm az, hogy előbb, ha kijelöljük, hogy mely helyszíneken legyenek ezek a dobozok, akkor a helyi rendőrkapitányság, majd a megyei, és utána az országos rendőrkapitányság engedélyezése is szükséges ahhoz, hogy ezeket a Trafipax dobozokat az adott helyen kihelyezzük. Rábólintott a rendőrkapitány úr, tehát ennek ez a menete.
Ahhoz, hogy egy működőképes rendszert tudjunk kialakítani, annak nem látom eredményességét, ha csak egy ilyen dobozt veszünk és egy trafipaxot vásárolunk, tehát mondjuk 20 millió forintot ráköltünk erre. Tehát körülbelül az én számításaim szerint egy 70-80 millió forint fedezetet kellene biztosítanunk ahhoz, hogy a város különböző pontjain kihelyezzük ezeket a trafipax dobozokat, ezekben elhelyezze a rendőrség random-szerűen, tehát ne fixen egy dobozban legyen a trafipax készülék, de ezáltal talán tudunk segíteni az előzőekben is felmerült, már nincs itt a lakó, de ugye aki talán ön is onnan van abból az utcában. Igen. Tehát, hogy ott is el tudnám képzelni, hogy egy ilyen trafipax doboz lassításra kényszerítené a gyorshajtókat. Így van. Tehát, hogy összekötő útként használják. Addig viszont én úgy gondolom, hogy önkormányzatunk és a rendőrkapitányság nagyon jó kapcsolatban van, és a rendőrkapitányság egyébként nagyon rugalmasan kezeli, és maximális partnerként kezeli azokat az igényeket, amikor akár lakossági igény vagy önkormányzati igény van trafipax munkálatra. Ez nem jelenti azt, hogy minden nap Sziget-Szentmiklóson különböző pontokra ki tudnak menni a rendőrök, de ők is maximálisan hozzátesznek ahhoz, hogy a gyorshajtókat adott esetben büntetni lehessen, vagy adott esetben ezzel segítsük a gyorshajtás elleni küzdelmet. Nagyon fontos, ha adott esetben veszünk ilyen boxokat, tehát dobozokat, illetve trafipax készüléket, hát ugye én naív azt gondoltam, hogy majd az önkormányzatnak ebből lesz bevétele. Most nem azért nem lesz bevétele, mert majd lassan fognak menni az autósok, hanem azért, mert ez központban, tehát nem is a Sziget-Szentmiklósi Rendőrkapitányság kapja meg ezt az összeget, tehát egy központi helyre kerül a büntetés, tehát aki úgy gondolja, ahogyan én gondoltam annak idején, el kell, hogy szomorítsam, mert nem a város kapja meg ezeket a pénzösszegeket. Ezzel kapcsolatban van-e hozzászólási igény? Előbb a hölgy jelentkezett, és utána a fekete pólós úrnak maradom szó. Legyen szíves a kamerába, a mikrofonba. Már több mint 20 éve lakunk a Széchenyi utcában, de én még egyszer nem láttam ott rendőrautókat, akik trafipaxoznak. Néha még a Virág parkolójában, ahol volt a virágvásár, vagy épület, ott volt. De én soha nem láttam a Széchenyi utcában, hogy ott trafipaxozott volna valahol rendőrautó, aki esetleg figyelte volna a gyorshajtót. Köszönöm a véleményét. Ezt még hozzá kell tennem, mikor az úriembernél kint voltam a helyszínen, másodben, de ezt is megmutatta ezt a problémát, akkor még egy másik rendőrkapitány úr volt, neki jeleztem ezt az igényt, de most rendőrkapitány úr itt van, és megnézik a lehetőséget, hogy hova tudnak törvényesen. Igen, de mondom, bekanyarodnak a Széchenyi utcába, és egészen a busz megállóig, valamelyik nap a múlt héten volt fölborulva egy autó. Olyan gyorsan mennek. Sajnos ez egyre hétköznapi. A busz megálló előtt van a 30-as tábla, mert így megy a kanyar, hát én is sokszor megyek, és annyira figyelek, hogy a szemben lévő olyan gyorsan jön, hogy átmegy a másik oldalra. Ezt a helyszínt megjegyeztük, és igényre jegyeztük. Köszönöm szépen a jelzést, parancsolj! Szép estét kívánok, Dorogi Gyula vagyok, lajstromszámom nincsen, Sziget-Szentmiklós ifjúságú 14-es emelet 1-es számú ajtó. Leginkább a kérdésemet a kapitány úrnak adresszálnám, és kérdezem, hogy ezeknek a trafipax dobozoknak mi lenne a szerepe Isten igazából? A prevenció, vagy pedig a büntetési tételeknek a beszedése? Ugyanis amennyiben a prevenció, akkor úgy gondolom, hogy minden egyes trafipax doboz elé valahova ki kéne tenni a radar kontroll felírás, hogy az emberek tudják azt, hogy kérem, egyfajta ellenőrzés folyik. Ezt én el tudom képzelni, mint prevenció. Ha és amennyiben csak a büntetési beszedése, hát mint autóvezető ugye nem fut össze a nyála számban, amikor erre gondolok.
Ezt egy kicsit huncutnak tartom. Tehát ezt kérdezem, hogy mi a cél tulajdonképpen. Köszönöm szépen. Mielőtt megadom a szót rendőrkapitány úrnak, hagyj mondjam el önöknek, hogy ugye, ahogy a bevezetőmben is említettem, és a napirendi pontnál is elmondtam, ez önkormányzati igény lenne. Tehát nem a rendőrkapitány úr jelezte, hanem képviselői jelzés is volt. Illetve lakossági jelzés volt, de megadom a szót rendőrkapitány úrnak. Köszönöm a kérdést. Amint a polgármester úr is mondta, ez nem rendőrségi igény volt, de én azt gondolom, kizárólag a prevenció lehet a cél ebben az esetben, semmi más. Köszönöm szépen. Köszönjük a választ. Ugye, nyilván ön is a prevenció miatt igényelni ezt a lehetőséget. Kirakhatnák az 50-es táblát. Igen, tehát bármilyen táblát kirakhatunk, akkor nem figyelik. Tehát így viszont van némi nyomás a gyorsajtón. Van-e ezzel a napirendi ponttal kapcsolatban? Ja igen, bocsánat, még ön kért szót. Jó estét kívánok! Ugyan Tibor vagyok, a Orgon utca és a Csépi utca sarkán. A Csépi út felé vagyok orientálva mindenemmel, mindenünkkel. Örömmel hallottuk. Bocsánat, sorszáma van esetleg? 15-ös, bocsánatot kérek, igen. Azt szeretnénk megköszönni először is, hogy örömmel hallottuk, hogy a zebra megépítése az Orgona utca, Őz utca, Csépi utca átkelőjénél elkészül. Ez egy nagyon jó kezdete lehet egy sorozatnak, amivel valóban ezt a gyorshajtásos misztikumot lehetne majd egy kicsit kezelni. Azért mondtam, hogy ez csak a kezdete, mert maga a zebra az nem fogja azért elrettenteni a sofőröket. Ez a szakasz, ahol mi lakunk, tulajdonképpen egy gyorsulási szakasz, tehát a Tebesor és a Kétlyukú híd között, tehát ott ami belefér. Tehát én tavalyi év folyamán a fülészetre kellett elmennem, mert azt hittem, hogy teljesen tönkre megy a hallásom. Tehát nem hallottam azt, amit a feleségem a kertbe tőlem 6 méterrel van, és mond nekem, mert bődöletes hangerővel történik a közlekedés, és nagyon-nagyon sok renitenset hallunk tulajdonképpen a kerítés másik oldaláról. Nagyon szeretném azt kérni, és nagyon szeretnénk azt támogatni, hogy ezt az zebrát egy kicsit támogassuk meg még azzal, hogy fel is ajánljuk esetleg a telkünk, a parkolónk helyén ennek a doboznak a felállítását. Addig, amíg ez a doboz felállítása meg nem történik, addig a parkolónkat felajánljuk a rendőrség bármelyik kamerás autójának, hogy erről ők is azért bizonyosodjanak meg, hogy valóban nem légből kapott gondolatok ezek. És nyilvánvaló, hogyha ez a doboz, vagy ez a kontroll, kamerás kontroll is ugye igazolja, akkor egy forgalomcsökkentő mondjuk az zebrától 200 méterre vagy 100 méterre még pluszban legyen elhelyezve, mert ezzel tulajdonképpen lefednénk a zebrát is, és lefednénk ennek a gyorsulási szakasznak tulajdonképpen a jelenlegi helyzetét és állapotát. Köszönöm szépen, hogy meghallgattam. Köszönjük a hozzászólást. Szerintem ilyen lehetőséggel élni kell. Szerintem majd rendőrkapitány úr felveszi a kapcsolatot, vagy valahogy ezt megoldjuk. Én annyit szeretnék mondani, hogy forgalomcsillapító eszközt mind a Csépi útra, mind a Bogja utcára nagyon sokan igényelnek. Sajnálatos módon ugye a volánbusz nem járul el ehhez hozzá. Most jogos a kérdés, hogy az Ádám Jenő sétányra miért lehetett annak idején tenni. Kiskapuval éltem, nem kaptam 30 napon belül választ, ezért gyorsan elindítottam azt a folyamatot, de most már ezt a hibát nem követi el a volánbusz, ezáltal ugye az ilyen forgalmasabb utcák, vagyis pontosabban ahol ugye buszjárat van, oda nem tudunk ilyet kihelyezni. Parancsoljon, mert láttam, hogy van ehhez kapcsolatban megjegyzése. Azon a gyorsulási szakaszon nincs buszforgalom. Tökéletes. Jó. Van-e ezzel kapcsolatban, vagy ezzel a napirendi ponttal kapcsolatban hozzászólási igény? Parancsoljon ott hátul, úriember.
Ja, Arany Gábor vagyok, és a Buckában lakom. Ugye a számot hallották, hogy 32-es? 32-es. Kicsit elfelejtettem. Ja, hogy a média volt arról szó, hogy a rendőrök használhatják a térfigyelő kamerák képeit, hogy ez nem lenne alkalmas a traffic dobozok helyett, vagy esetleg ezeket olcsóbb lenne kihelyezni. Ez technikailag kivitelezhető? Nem. Úgyhogy hát, ilyen átlagsebességmérésre, hogy az egyik kameránál mikor látszódott, a következőnél mikor látszódik, vagy ilyesmi. Annak idején nekem az volt az elképzelésem az üdülő soron, ugye ott is nagyon nagy az átmenő forgalom, hogy olyan Trafipax rendszert kialakítani, hogy mér az egyik pontban egy időpontot, és a másik pontban egy időpontot, és abból ugye tudja átlagolni a sebességet, és akkoriban azt a választ kaptam, hogy Magyarországon ezt így nem tudjuk kivitelezni. Ma pont voltak nálam az üdülő sorról fogadó órán, és velük is beszéltünk erről a verzióról, sajnos nem működik ez a rendszer. Én meg még azt kérdezném, hogy most ugye felújították ezt a Szebeni utcát, igen, hogy ezen már kényelmesen, hogy elférnek az autók, de mégis lennének rajta fekvő rendőrök. Tudna a mikrofonba beszélni, mert nem hallom. Ja, hogy a Szebeni utcán úgy is lennének fekvő rendőrök, hogy már kényelmesen elférnek az autók. A fekvő rendőrök ugye a kereszteződések előtti szakaszon vannak, és azért maradtak ott kihelyezésre, hogy a kereszteződésnél úgymond biztonságosabb kereszteződést tudjunk fenntartani, hiszen a tapasztalat az, hogy ugye kiszélesítettük az utat, most kapott egy elég jó minőséget, és akkor hogy mondjam, nem tartják be a sebességkorlátozást az emberek. Arra gondoltam, hogyha nem lenne ott ilyen fekvőrendőr, akkor lehet, hogy a párhuzamos utca, most nem is tudom, hívják. Ja, hogy a Kolozsvári helyett inkább a Szebeni mennének, akik sietnek, és akkor a Kolozsvári nem lenne. Lehetne ilyen elképzelés is, csak ugye a kerékpár út, ugye, hogyha megépül a Szebeni mellett, ugye nem szeretnénk azt, hogy igazából a Dújmó lakóteleptől csak a sportcsarnokig lehessen kerékpárral menni, hanem legyen rákötési lehetőség kerékpárral ugye a keresztező utcák felé is. Köszönjük szépen a kérdést. Gyurcsik képviselő úr jelezte még hozzászólási igényét. Köszönöm szépen, én a Orgona út és a Csépi út gyalogátkelővel kapcsolatban kérdezném, hogy hivatalozni tennénk föl egy javaslatot, hogy valójában, és ez a Bogján is tud működni, hogy a zebra az legyen kiemelt zebra, ami azt jelenti, hogy egy trapéz alakú, közel 4,5-5 méteres történet. Ez valószínűleg a volánbuszt sem zavarná, mert fölhajt a trapézra, majd szépen lehajt. A volánbusz sem megy 30-nál többel, sőt 20-szal sem. És a kiemelt zebra gyakorlatilag működhet akár fekvő rendőrként is. Nyugat-Európában kétszer-kétsávos utakon is megcsinálják, ahol buszközlekedés van. Hát ezzel is hátra tudjuk egy kicsit a nyugatot majmolni. Köszönöm. Köszönjük szépen. Abban az esetben, hogyha nagy igény van az újra terveztetésre, később lesz gyalogos átkelőhely, meg lehet nézni, hogy milyen költséggel jár az a helyzet. A jegyzőkönyv kedvéért szeretném bejelenteni, hogy a képviselőtestület létszáma 9 főre redukálódott le. Ugye Jószai Attila képviselő úr elhagyta időközben a közmeghallgatást. Nekem nem jelzett. Jó, rendben, én most vettem észre, bocsánat, tehát most jelezték. Nem tudom, hogy mikor ment el, csak a jegyzőkönyv miatt szerettem volna ezt bemondani. Van-e még ezzel a napirendi ponttal kapcsolatban hozzászólási kérdés? Nagyszerű, és most eljöttünk a kedvenc napirendi pontunk, vagy eljutottunk a kedvenc napirendi pontunkhoz. Az egyebek napirendi pont, itt nincs megkötve a téma,
Parancsoljon, a hölgy jelentkezett először, utána fekete felsőben a hölgy, zöld felső, fekete felső. Jó, és akkor ez lesz a sorrend. Köszönjük szépen rendőrkapitány úrnak és a ezredes úrnak a részvételt. 17-es a szám. Sziget-Szent Miklósi lakos vagyok, a nagyszüleim is azok voltak. Úgyhogy már régóta közöm van hozzá. Az utóbbi időben az én gyerekeim is távoztak külföldre, úgy, mint sok másoknak. Az unokáim nyáron szoktak hazajönni, és szeretnének lemenni a csónakházba, amit korábban használtunk. Jelen pillanatban tarthatatlan állapotok vannak ott lent, minden vonatkozásban, és szeretném megkérdezni, hogy mit tettek ennek érdekében, hogy megváltozzon, mert a műszak az nincs a helyzet magaslatán semmilyen vonatkozásban. Sőt, van közöttük olyan is, aki kijelenti, hogy nem ért hozzá. Úgyhogy javaslom a testületnek, hogy a bizonyítványaikat kérjék el, mert amiről nyilatkoznia kellene, nem kapunk választ rá, hogy mi történik ott. Én ezt szeretném elsősorban megtudni. Nem szóltam ahhoz hozzá, hogy ott sem lehet megállni sehol, és nincs parkolási lehetőség, nem csak a mellékutcákban, vagy valakinek a kapuja előtt. És ez a Kék tóra is vonatkozik egyébként, ott is össze-vissza és szabálytalanul parkol mindenki, ahol tud. Tehát nincs. Én szeretném megmondani, hogy van ám lehetőség. Elhoztam a sajátomat, én egy békéltető testülethez fordultam, amiben nyertem, a békéltető testület igazat adott nekem, és innentől kezdve még a bírósági tárgyalást is ők fognak képviselni, nem én, ide le van írva. Ezt az önkormányzat is megtehetné az ilyen borzasztó ügyekbe, amik nem mennek 5-ről a 6-ra, sokba kerül, és köszönjük, hogy mindig kaptunk hozzá egy kis pénzt, hogy túléljünk valamilyen szakaszt a építkezés elmaradása során, de a valódi megoldás az egész biztos, hogy az, hogy be kell perelni azt, aki ezt az egészet ide juttatta, és van rá esély pénz nélkül. Mert nekem ez semmibe nem került, csak 1-2 e-mailembe, illetve egy személyes meghallgatásba. És kérem szépen, hogy mondjon róla valamit, hogy mikor várható, mert fél éve ott semmi nem történik. Csak beázik még jobban, amikor ilyen nagy esők vannak, mint most is. Ezt szerettem volna. Egyébként visszatérve a rendőrségi sok millióba kerülő megoldás helyett egy pici faluba Észak-Magyarországon a rendőrségnek van 4 darab vadfigyelő kamerája, amit rendszeresen kirak olyan helyekre, ahol renitens módon viselkednek az emberek. Nem azért, hogy a gyorshajtást bemérje, mert arra nem alkalmas, de arra igen, hogy kiviselkedik renitensen, és ezt mindig változtatják, áthelyezik. A rendőrség pedig nem mond igazat, amikor azt mondja, hogy a megelőzés, a prevenció a cél. Ki van adva írásban nekik személyenként ebbe a kicsi faluba 2 büntetést hozni kell minden rendőrnek. 2. Minden nap. De egy kicsi falu 2700 lakosa van. Örület a falu, hogy van neki rendőrje. De tudja, milyen olcsó az? Nincs nekik, Pétervásárának van 9 rendőre, és az van szétosztva a környék falujai között. Általában egy ilyen 4 falus részre 3 rendőr jut, akik forgóba végzik a munkájukat. De ez még megoldás tud lenni, vagy amit én saját magam alkalmazok, 30 000 forint, egy olyan kamera, amivel meg lehet nézni, hogy mi történik a közelemben. Igen, és a telefonomra még küld is üzenetet. Gond az az, hogy ugye ahhoz kell rendőr, aki ott van a kamera mellett, mert egyébként elviszik a kamerát. Nem, nincs mellette, begyűjtik belőle. Nem tudják. A környékünkön ez így működik. Bocsánat. Hát, akkor lehet, pedig én azt hazudtam nekik ott, hogy Sziget-Szent Miklós nem egy ilyen veszélyes környék. Tényleg. De jó, szóval a rendőrök veszik ki egyébként azokat a pici kártyákat a vadkamerákból, amit megnéznek. Értem. Köszönöm. Csónakház. A csónakházzal kapcsolatban sajnos nincs már itt az az illetékes, aki talán többet tudna mondani, mint bármelyikünk is. És nem tudom, amikor most a minisztériummal helyszíni bejárást tartottunk, ön volt az a hölgy, aki ott volt, vagy az egy másik hölgy volt? Bocsánat. Jó, bocsánat.
nem a legjobb az arcmemóriám. Tehát pont a múlt héten tartottunk helyszíni bejárást, és bemutattuk a problémánkat a csónakházzal kapcsolatban. Ugye a csónakházat is más cég kezdte, aztán az a cég csődbe ment, utána a önkormányzati cég folytatta, és itt ugye van nézeteltérés, hogy akár a beázás vagy egyéb probléma miből adódik. Ezt kell egyébként megfejtenünk, és ugye a minisztériumtól is azért jöttek, mert ők a jogutódjai annak az NSK-nak, jól mondtam? BMSK-nak, hát már 10 óra körül lehet. Pont 10 óra. Tehát a BMSK-nak ők a jogutódjai, és ugye most azt vizsgáljuk, hogy mikor, hol, milyen adott esetben mulasztás történhetett. Ugye én ugyanúgy a szövetségnél is, illetve a BMSK jogutódjánál, a minisztériumnál is jeleztem, hogy mi nem biztos, hogy önkormányzati pénzből szeretnénk azt a hanyag-trehány munkálatot megoldani, amit még nem tudunk, hogy kik hibáztak vagy ott. Viszont ugye felmerültek a mostani felmérésnél, tehát ugye sokáig azért nem lehetett betömni azt az árkot sem, mert vártuk a minisztérium munkatársait, hogy kijöjjenek megnézni a helyszínt, hogy meggyőződjünk arról, hogy például a feltáráskor derült ki az, hogy az előző cég, amelyik ugye elkezdte a munkálatokat a csónakháznál, hogy volt olyan munkafázis, ami elmaradt. Jól mondom, ugye? És jelen pillanatban ugye a minisztériummal is kell egyeztetnünk. Azt meg szeretném kérdezni, hogy utána ugye, akivel az önkormányzat végeztette a munkálatokat, a cég tulajdonosa megígérte ugye a minisztérium jelzésére ugye betömhette az ároknak a nagy részét, hogy megtette a cég? Vagy úgy hagyták ugyanúgy az árkot? A feltárás, kérdezem. De telibe ugyanúgy van az árok? Az vissza lett tömetve, igen. Csak ugye ott tetszett említeni, hogy több hónapig nem történt semmi. Ugye ott megtörtént annak a kiásása, akkor szembesültünk, vagy szembesültek azzal, hogy előzőleg ugye kihagytak bizonyos munkafázisokat, tehát ezt azért elég szigorúan meg kell nézni, mert ahogy ön is említette, ennek jogi következményeinek kell, hogy legyen. A műszaki, igen, tehát a műszaki ellenőr az akkori műszaki ellenőr ugye elfogadott valamit, amit most a feltáráskor kiderült, hogy nincs benne, viszont már az a műszaki ellenőr nincs még a minisztériumnál sem. Parancsoljon! Becéva vagyok ismét. Már nagyon fáradtak önök is, én is megpróbálom röviden összefoglalni. Egy perce van összefoglalni. Abban nem fog beleférni, attól egy kicsit súlyosabb a probléma. Nagyon örülök, hogy próbálnak elrendezni mindent, tehát nagyon fontos nyilván a zebra, az út, az intézmények, stb. Azonban én azt gondolom, hogy van itt egy sokkal súlyosabb problémánk, mégpedig az akkumulátor feldolgozó üzem. És látom, lesütötte a szemét, tehát nyilván tudja, miről fogok beszélni. Nagyon röviden elmondanék pár adatot, ehhez segítségem van. Évi több mint 8000 tonna Gödi Samsung gyárból származó selejtes akku feldolgozását végzi a Sziget-Szent Miklósi üzem. Egy 2019-es határozat megállapítja, hogy hulladékfeldolgozás az üzemben nem zárt rendszerben zajlik, a porrelszívók nem működnek megfelelően, rákkeltő hatású fekete por az, ami ott száll, nem akarok mindent elolvasni, akkor hosszú lenne. Tehát 3-szor megbüntették már a céget több munkavállalónak a egészségügyi veszélyeztetése miatt. Továbbá azt írják, hogy
Kormányzati hivatal a Szigetszentmiklósi üzem létesítéséhez környezetvédelmi engedélyt nem írt elő, mert úgy ítélte meg, hogy a telephelyen folytatott tevékenység nem jár jelentős környezeti hatással. Ugyanakkor azért engedték ott meg a cégnek a működését, mert hogy egyébként is nagyon szennyezett volt ott a talaj, ugye a Csepeli autógyárnál, ezért nem kötelezték őket monitoring kutak létesítésére. Azért engedték 2019 év elején. Át fogom majd küldeni. Köszönöm. Illetve nincs levegőszennyezettségmérő. Nagyon jól tudjuk, hogy tavasszal történt egy baleset, amiben 2 ember meghalt. Odaérkező kormányhivatalnokok rosszul lettek, akik ugye odaérkeztek. Erről a lakosság nem lett értesítve, illetve semmilyen mérési adatot nem láttunk, hogy minket, lakosokat, hogy mérgeznek. Nagyon fontos az egészségünk, a szüleink, sajátunk is természetesen, gyermekeink és az unokáink is. Nagyon sokan lakunk itt, nagyon sokan nem tudunk az akkumulátorfeldolgozó üzemről, és szeretnénk az 1,7 milliárdos bevétellel rendelkező cégtől, hogy igenis létesítsenek mérőeszközöket, ami a nap 24 órájában online elérhető legyen, monitoringozható legyen, bárki tudja ellenőrizni, és amint egy bizonyos szintet túllép, tehát nyilván az egészségügyi határértéket, akkor igenis állítsák le a céget. Ez lenne az egyik kérésem. A másik, ugye vannak itt besorolások, amit ön is említett a Tesco-nál, hogy milyen besorolásban van az a terület, hogy mit lehet oda csinálni, mit nem. Segítsen nekem kérlek, hogy mi az a besorolás, mert nem akarok hülyeséget mondani. Valami ilyen... Oké. És mi az a besorolás, ahol mondjuk egy ilyen veszélyes üzem létesülhet? Tehát nyilván az valamilyen más betűrendi. Nem tudom. Tehát... A kérdésem, bocsánat még, ugye a Tesco-val kapcsolatban kérdeztem, hogy mi a garancia, hogy ott nem fog épülni, vagy hát hogy nem egy ilyen hasonló cég fog ide kerülni. Tudom, hogy most jelenleg egy bizonyos besorolásban van, amit nem tudom, hogy mi az, de ugye jelenleg nem kerülhet ide semmilyen olyan, ami veszélyes anyagot. Viszont azt is tudom, hogy egy-két testületi ülés, vagy nem tudom, hogy önökön múlik-e, hogy ki múlik az, hogy ez a besorolás megváltozzon, esetleg, hogyha valakinek úgy áll az érdekébe, hogy akár ide még egy akkumulátorfeldolgozót hozzanak. Tehát az egyik az az, hogy nem szeretnénk, hogy mérgezzenek minket a meglévővel, monitoring, ellenőrzést szeretnénk napi 24 órában, leállítható legyen, hogyha ez túlhaladja ugye nyilván a megengedett értéket, és azt, hogy garanciát kapjunk arra, hogy egyrésztről ez leállítódjon, másrésztről nem fog idejönni több ilyen és hasonló létesítmény. Köszönöm a kérdését. Elsősorban szerintem senki nem szeretné, hogy mérgezzék őket, vagy a gyermekeiket, szüleiket. Ebben egyetértünk, ugye? Viszont azt tudni kell, hogy 2019 év elején jött oda az a cég. És ugye az idei évben történt ez a baleset. És én például a baleset után tudtam meg, hogy létezik egy ilyen cég. Ugye? Mint ön is. A másik, de szerintem itt mindenki így van vele. Én szerintem itt a képviselőtestület összes tagja nevében mondhatom, hogy egyikünk sem szeretne akkumulátor üzemet Szigetszentmiklóson látni. Egyébként talán múlt héten vagy azelőtti héten pont az RTL Klubnak adtam interjút ezzel kapcsolatban, és ott mutattam ezt a határozatot, hiszen ugye, hogy mondjam, szeretnek most az akkumulátor körül mozogni bizonyos emberek, pártérdekek,
véleményeket formálni, stb. Befejezem a mondókámat, jó? És sok embert meg lehet vezetni, hogy akár egy polgármester, vagy egy képviselő beleszólhat abba, hogy egy gyár megszűnjön, vagy ne szűnjön meg. Ugye ez a határozat arról szól, nem tudom, hogy látta ezt a híradót, vagy tájékozódott-e a városi oldalon, mondjuk a polgármesteri oldalon. Ugye ez a határozat kimondja, hogy a veszélyes tevékenység folytatását megtiltom, és a kiadmányozott katasztrófavédelmi engedélyt visszavonom. Következő pont pedig kötelezem a telephely egyidejűleg jelen lévő veszélyes anyagok mennyiségének a jogszabály szerinti alsó küszöbb érték negyede alá csökkentésére. Akkor csak azért, hogy akkor nem nézte ezt a tájékoztatást, nem, azt nem ott egyébként írtam is róla, beszéltem is róla, de megértem, mert nagyon sokan szeretnek csak egyoldalúan informálódni, vagy adott politikai körökből tájékozódni, és emiatt vannak ezek a szerintem, és ki is mondom, félretájékoztatások. Ezzel kapcsolatban a végén szeretnék majd mondani pár mondatot, és külön köszönöm mindenkinek, aki végig itt volt a közmeghallgatáson. Hiszen ugye megállapították itt, és igen, mi mindent megtettünk, amihez jogunk van. Mi kértük a hatóságot, hogy ellenőrizzék, ismételten kértük a hatóságot, hogy ellenőrizzék, és megérkezett a határozat. Mi nem politikai kampányra használtuk a két ember halálát, hanem tettük a dolgunkat, amit a törvény megenged. Tehát mi annyit tudtunk, hogy a hatóságot kértük, hogy vizsgálják át, mert történt itt Sziget-Szentmiklóson halálos baleset. Az más kérdés, hogy mi indokolta egyébként a balesetet, mert ugyanez a cég egy másik településen lévő telephelyén viszont szintén megszegte az előírásokat. És éppen ezért például itt a döntéshozatalnál szerepel egy olyan része is a határozatnak, nem teljesítette és biztonságos üzemeltetés feltételei súlyosan hiányosak voltak. Odáig sikerült eljutnom, mert amikor én megtudtam, hogy ott baleset történt, akkor én megkerestem a céget, hogy mint polgármester szeretnék tudni, hogy mivel foglalkozik ez a cég. Nagyon sok időre rá, nem egy invitálást kaptam, hogy akkor megmutatják, körbevisznek, hanem kaptam egy elég vastag, számomra szakmai anyagot, és megkértem egy szakértőt, hogy olvassa át, véleményezze nekem. És ez által is kértem a kivizsgálását, illetve jegyzőasszony is ugye elindította ennek a kivizsgálását, de nekünk nincs jogosultságunk megszüntetni ilyen tevékenységet, ugye ehhez vannak, vagy erre van a hatóság és különböző eljárások és az ellenőrzések. Az más dolog, hogy ma Magyarországon mit, hogyan tehetnek meg bizonyos személyek. Mi mindent megteszünk azért, hogy ez a környezetszennyezés ne történjen meg. Még annyit tudok önnek mondani, hogy amit ön itt igényelt, szerintem rendkívül jó és hasznos ötlet. Mivel ugye a többszörös televíziós szereplésem miatt megkeresett most ez a cég egyeztetés miatt. Hát ugye lehozták, az országos sajtó lehozta azt, hogy Sziget-Szentmiklós polgármesterén múlna, ő bezáratná. És nem nézek tévét, bocsánat. Tévében volt, és nem tudom, hogy interneten tájékozódik, vagy ilyen közösségben, tehát hogy offline közösségben, de internetes média is lehozta. Teljesen mindegy, nem tudom, hogy honnan tájékozódik, de nyilván valahonnan szedi ezeket az információkat, csak én meg szeretném, hogyha tisztán is látna, és tehát első kézből tájékozódna. Tehát a lényeg az az, hogy nem tudom, hogy emiatt vagy más miatt, de ugye egyeztetést szeretnének velem. Én ezen fel fogom vetni az ön igényét. Én őszinte leszek, az a cég, ahol ennyi probléma van, és nem csak egy telephelyén, hanem máshol is, az én szememben ez nem egy olyan cég, amit becsülni kell, hanem amit ki kell taszítani közülünk.
Köszönöm szépen. A politikai hovatartozásomról annyit, hogy senkihez nem tartozom. Én nem az ön politikai hovatartozásáról. Értem, a tájékozódást is igyekszem politikailag függetlenné tenni, tehát nem bízom egyik pártban sem, illetve én azt gondolom, hogy ember vagyok, mindannyiunknak vannak szüleik, gyerekeik, és bizony egyre többet találkozunk rákos megbetegedéssel. Nyilván ez is lehet az oka, meg más is, nem állítom, hogy pont ez, de igen aggasztó az, hogy nem kérték elejétől kezdve a monitoringozását, pont azért, mert hogy egyébként is egy nagyon szennyezett területre. De ezt nem mi kérjük. Tudom, az a gond, hogy ugye szerintem jelentkezzen az a képviselő, aki tudta a baleset híre előtt, hogy ott egy ilyen üzem. Bocsánat, csak azért mondom el, mert ugye, hogy most nagyon sok helyre akarnak akkumulátorgyárat telepíteni, és nyilván a lakosok mind tiltakoznak, és azt is tudom, hogy polgármesteri, illetve hát legelőször is lakossági nyomásra a polgármesterek azért tudnak elérni legalább annyit, hogy ezek a monitoringozások megtörténjenek. Azért valljuk be őszintén, egy 1,7 milliárdos bevételű cégnek nevetséges egy 3, meg 8, meg 10 milliós bírság, amit kaptak Szigetszentmiklóson. Szóval köszönöm szépen, hogyha ez ügyben esetleg tud valami megoldást, és megnyugtató lenne, hogyha bármikor az ember interneten keresztül meg tudná nézni, hogy esetleg a gyerekem jön haza az iskolából, hogy éppen milyen levegőt szív és milyen a vízünk. Köszönöm szépen. Köszönöm. Én még mindig kitartok az a véleményem mellett, és lehet, hogy nem leszek szimpatikus sokak számára, hogy ha rajtam múlna, ennek a cégnek innen mennie kéne, és nem monitoringozni, mert látom más településen megígérik, hogy majd ellenőrzik, stb. Én nem bízok az ilyen Tudom, cégnek. és nem is ön ellen szól, hanem inkább csak egy lépés az irányba, hogy bebizonyosodjon, hogy nem megfelelően működik, és akkor el lehet takarítani ezt a céget innen. Tehát nem önök ellen szól egyáltalán. Köszönöm szépen. Igen, itt hátulról lehetett hallani, hogy majd a kormánynak is. Én fogom kérni, mert az ötletet egyébként nagyon jónak tartom, és még kivitelezhetőnek is, ahogy a hölgy elmondta. Egyébként pont a Százhalombatta miatt is szeretnék, hogyha lenne légszennyezettség. Parancsoljon. Bocsánat, előbb jelentkezett, és akkor... Jó estét kívánok! Sorszámomban el is veszett, de azt hiszem, hogy 25-ös volt, és a következő a Liget utcában meglepetésükre terveztek egy nagy feszültségű kábelt végigvinni. Jött egy értesítés a villamos energiaipari közcélú elosztóhálózat létesítésével kapcsolatos előkészítő eljárás megindításáról. Ez kelt 23. január 16-án. Mi augusztus 1-én kaptunk egy levelet, amiben címzés, dátum nélkül kérik a beleegyező nyilatkozatunkat a telkeinkre szolgálmi jog bejegyzésére. Most ezt a beruházást maximálisan nem tudjuk támogatni. Nem is szeretnénk, hogyha a mi érintett ingatlanainkra szolgálmi jogot egyeznének be. Ugyanis ennek a kábelnek egy olyan viszonylag keskeny utcában, ahol van egy csapadékvízelvezető, van egy gázvezeték, van vízvezeték, szennyvízvezeték, híradásterületek, telefonkábel és egy keskeny utca. Azon kívül a régen megépült házak közvetlenül, majdnem, hogy az utcafronton vannak. Ez pontosan a mi ingatlanunk. Körülbelül 1 méter 20 centi a telekhatártól a ház sarka. Ha most akár védőtávolságról, bármiről beszélünk, a védőtávolság mindenütt a kábelre vonatkozik, de az egészségügyi hatását sehol sem vizsgálják. Itt ezen a területen, ha ezt a kábelt létesítik, ennek van egy mágneses kisugárzása. Ez nem bizonyított, hogy nem káros az egészségre. Ahol gyerekeket nevelünk, ahol gyerekeink, unokáink vannak, és naponta ennek a körzetében kellene, hogy éljenek. A másik, ez nem közcélú, még akkor is, ha azt írják. Mert
leírják végig, hogy a létesítés honnét indul, merre megy, és a legutolsó ez a CTP Park helyrajzi száma, ahova a kábel megérkezik. Tehát ezzel én úgy érzem, hogy teljes mértékben kiszúrtuk, hogy ez nem közcélú beruházás. Ez ennek a cégnek a gazdasági működéséhez hozzájáruló kábel, illetve annak a létesítéséhez szükséges kábel. Ehhez nekünk semmi közünk nincsen. Ez a mi utcánk, ez a mi lakókörnyezetünk. Itt él 50 ember, aki eddig békességben, nyugalomban élt. És nem tudjuk elképzelni, hogy ide, ebbe a kis utcába bezsúfoljanak nekünk egy nagy feszültségű kábelt. Úgyhogy a legszomorúbb az, hogy ezt 12-én, tehát január 16-án, bocsánat, kelt ez a levél. Erre mi a hozzájáruló nyilatkozatot augusztus 1-én kaptuk meg. Erről a postáról is megvan a postai napló, a kézbesítési napló. És mivel polgármester úr egyben a területi képviselőnk is, az ön részére küldtünk egy kérést, és azt ma leadtuk a polgármesteri hivatal portáján, amiben leírjuk a kérésünket, és arra kérjük, hogy támogassa a kérésünket, és valahogyan ezt a beruházást vigyék el másfele. Nekünk semmi problémánk, hogy ez létesül itt egy ilyen komoly beruházás legyen, de ne a mi rovásunkra. Ne a mi rovásunkra. És még egy, ez nem tudom, hogy miért volt, hogy nekünk 8 hónappal vagy 7 hónappal később jött egy értesítés, amiben nem is értesítenek. Tehát ami így szól, hogy értesítés az előkészítő eljárás megindítására. Hát ha mi érintettek vagyunk, akkor bennünket is ugyanazon a napon kellett volna értesíteni. Legalább tudjunk róla. Ha ez most akkor nem jön, akkor csak azzal fogunk szembesülni, hogy megjönnek a gépek, lefektetnek egy kábelt, aztán mi meg éljünk fölötte. Polgármester úr, támogasson bennünket, ez nekünk sok. Mi nem vagyunk hajlandók ezt elfogadni. Nem tudjuk, hogy milyen megoldást fogunk találni, hogyha mégis oda jönnek, de mi ezt nem fogadjuk el. Ennyit tudok mondani, és kérem, hogy segítsenek, illetve támogassanak bennünket. Köszönöm. Köszönöm, olvastam erről sajnálatos módon egy bizonyos Facebook posztban, ahol még talán azt is leírtak, hogy elkezdődött a munkálat, tehát ez nem igaz. Erősítse meg, hogy nem kezdődött ott elég. Nem így kezdődött el, de a temetőnél már ugyanaz. Az egyébként teljesen mindegy, de más beruházás. De lényegtelen, erről beszélek, a tájékoztatás és tájékoztatás között is van különbség. Volt egy felszólalás, semmi gond, én megértem, mert látom, hogy önök jöttek, tehát nem probléma, megértettem az ön véleményét. Én megkérdeztem, mivel ugye a választókerületem, tehát ahogy már elmondtam az előbb is, nem tudom, hogy ki kérdezte ezzel, ja persze, megvan hát a DK-s úriember, ugye, aki 8 percig beszélt. Nem a mi megbízásunkból is, nem persze, tudjuk, hogy látom. Hozzá. A lényeg, persze. Nekünk nagyobb. A lényeg, ugye én kérdeztem, hogy most ezzel mi a helyzet. Tehát ugye Dunaharasztiról erősítsen, vagy nyugodtan cáfoljon meg, vagy Dunavarságból jön, Taksonyon keresztül, ugye Taksonyig kiépítették, ugye? Nem tudom. Utána átjön a Kis-Dunánál, igen, és ugye a legrövidebb út, amin keresztül oda lehet vezetni, az itt megy, illetve ott még a Hév aluljárónál fog menni ez a nyomvonal. Most azt említette, hogy hozzájáruló nyilatkozatot. Kiküldtek nekünk egy hozzájáruló nyilatkozatot, igen, hogy írjuk alá. Ne írja alá. Nem írjuk alá. Ne írja alá. Én megkérdeztem, mert ugye ebből is, hogy mondjam, azért mostanában divat a hangulatkeltés, és nem azt mondom, hogy önkelti a hangulatot, félre ne értse, tehát nem önkelti. Megértettem, azt mondta, hogy ugye az utca fronton van közvetlen az önök ingatlana, igen. Tehát az épület, amiben élnek, igen. És hogy önt ezért zavarja az. Én ugye megkérdeztem, utána jártam, hogy pontosan miről van szó, hogyan van, mi van ezzel a légkábeles dologgal, mi van a földkábeles dologgal. Ugye azt tudni kell, hogy a légkábel az sugárzó, mint a földkábel, ezzel egyetértünk. Igen, ezzel nem. Azt mondja, hogy csak a védő távolságon belüli telkek tulajdonosaitól kell engedélyt kérniük. Nyilván önök ugye beletartoznak. Itt, hogy önök
hozzájárulnak, nem járulnak hozzá, ne járulnak hozzá. Igen, csak az a szomorú, hogy a lehetősége van a beruházónak, illetve a másik, de nem, ez megint, hogy mondjam, ez egy, mert hogy megnéztük, hogy a végeredmény az a CTP. Ez egy hálózatfejlesztés, aminek a végén, igen, az ipari park van. Most nem kell mindent a polgármestere, mindent a Tesco-ra, meg a nem tudom kire kenni. Tehát nem kell mindenben a mumus kell. Elolvastam ezt a bejelentést. Jó, mert más ugye így kommunikálja tovább. Én a következőt, amit mi címünkre küldtek. Ne írják alá akkor az engedélyt, én ezt tudom mondani. Tiltakozunk, és a jövőben is fogunk tiltakozni. Jó, és akkor én megkaptam papíralapon, vagy e-mailen kaptam meg önöktől. Egy másolatot most is oda tudok adni az egész. Hát, hogyha ma beadták, azt mondták, hogy beadták, akkor az el fog jutni hozzám. Köszönöm szépen. Csak azért, hogy akkor kontaktba tudjuk. Igen, mert a lányom már próbálkoztat önnel kapcsolatot teremteni. Engem senki nem keresett. Ha jól emlékszem, azt írta, úgy elmondom, Facebookon, és akkor erre volt egy reakció Simon Gabriella. Simon Gabriella Facebookon? Nem. Ő kért a lányomtól egy elérhetőséget ezzel kapcsolatban. A Facebookon? Nem a Facebookon, e-mailbe kért, úgy tudom. Igen? Igen, hát itt van. Jó. Ő a titkárnő, igen. Tehát az e-mailek, amik bejönnek hozzám, ugye ő. Igen. Jó. Kért tulajdonképpen ő akkor szerette volna átadni ezt a nyilatkozatot, illetve ezt a tiltakozást. Mivel nem jött létre. De ilyenkor be lehet hozni, leadni a titkárságon, és akkor ott van. Már leadtuk ma délután. Aláírják a hivatalban, átvettük, ez normális. Aláírás megtörtént, őrizzük. Jó. Köszönöm szépen, hogy elmondta. Én köszönöm, ha tudnak segíteni. Köszönöm. Bízunk benne. Köszönöm. Az úriember jelentkezett előbb, és akkor utána a hölgynek ismét megadom a szót. Ismét Debrecen István 31-es számmal. Igyekszem tömören fogalmazni, nem akarom senkinek rabolni az idejét. Az első téma, ami nagyon régóta nyomja a lelkemet, igazából a feleségem szeretett volna ezzel kapcsolatosan felszólalni, csak őnek el kellett menni. Mi a Melinda utcában lakunk, a Melinda utcának a vége, hát ha jól tudom, ez már ugye a Ragád területe, és a Ragád mögötti szántóföldek viszonylatában, ugye, ahol elhelyezkedik a torzó is, amit mindannyiunk kedvence. Rendszeresen járunk ki oda kutyát sétáltatni, meg sétálni, és nekem nagy fájdalmam és nagyon felháborítónak tartom azokat a viszonyokat, amelyek most ott uralkodnak, illetve újra uralkodnak. Nem tudom, és ezért elnézést kérek, hogy ez a terület, ez egy senki földje, vagy azoknak a felelőssége, ami ott történik, akiknek a tulajdonában állnak ezek a földek, vagy pedig valamilyen szinten az önkormányzatnak is van lehetősége, illetve felelőssége ezt kezelni. Megmondom, mi a problémám. Olyan szinten elárasztja a hulladék azt a területet, és egyre nagyobb mértékben árasztja el a területet, hogy én azt gondolom, hogy a mai időszakban, amikor egyre inkább felértékelődik például az akkumulátorgyár kapcsán, ugye, amiről szó volt, az egészségügy, az egészségünk védelme, a környezetünk védelme, ez olyan szinten környezetkárosító az, ami ott van, hogy azt gondolom, hogy lassan elviselhetetlen. Most, hogy tudomásom szerint ugye átkerült a hulladékgazdálkodás ugye a MOL-nak a kezelésébe, és egyértelműen lehet látni, hogy amióta ugye az ARIES-be például jelenleg úgy tudom, hogy nem lehet például bizonyos dolgokat ugye leadni, nem működnek dolgok. Egyszerűen az emberek fogják, és a könnyebb ellenállás felé mozdulnak el, és kiviszik a határon. Most mi a Melinda utcában 5 éve építkeztünk, 5 éve élünk ott, és már az első időszakban szembesültünk ezzel a problémával. Én jó szigetszentmiklósi polgárként próbáltam ez ügyben a magam lehetőségei szerint tenni, írtam az önkormányzatnak, rendszeresen fotókat készítettem, a hulladékradar alkalmazást letöltöttem a telefonomra, rendszeresen jeleztem a problémát, a hulladékradar semmit nem ér, hulladék, semmi jelzés nem jött rá, illetve az önkormányzattól kaptam akkor egy kicsit ilyen berzenkedő levelet, hogy dolgoznak az ügyön. Azt kell mondanom, hogy leszámítva azt, amit néha látok ilyen, nyilván ez is egy próbálkozás, de egy kicsit kampányszerű dolognak tartom, hogy szemétszedés.
és akkor x tonna szemetet sikerül összeszedni, ez nem oldja meg a problémát. Én nem olyan régen fotóztam le egy teszed, vagy mi ennek a neve, feliratú zsákot, amiben a szemét oda ki volt rakva. Most, amióta ugye nem lehet leadni a hulladékot, iszonyatosan megnőtt a hulladék mennyisége, és én egy időben, mondom, fotókat készítettem a rohadó belsőségtől kezdve a használaton kívüli és megunt CD kazettákon át a gyerekjátékig és könyvekig és és hűtőszekrények, szóval minden van. A kérdésem az, hogy tud-e az önkormányzat ezzel valamit kezdeni? Ha igen, hogy egyáltalán mik a lehetőségei? Van-e valami koncepció arra nézve, hogy ezzel valamit lehet kezdeni? A feleségem azért szeretett volna ez ügyben felszólalni, mert ő korábban, ahol élt, Pest Imrén, ott ki van alakítva egy kamerarendszer, szerintem ilyen vadkamerák, és ott egyből, amikor valaki ott a környező erdőben megpróbálja elhelyezni a hulladékot, azonnal kapja a levelet, mert rendszámot, stb. Megtalálják. Tehát, hogy erre volna módszer, lehetne onnan venni ötleteket, és nem tudom, hogy lehetséges-e az, hogy kihelyezni táblákat beígért büntetésekkel, tehát, hogy valami koncepciót ezt megszüntetni, mert azt tapasztaljuk, akik ott lakunk, hogy ezek a hulladékhegyek kezdenek egyre inkább közelíteni a lakóhelyünk felé. Egy. A második probléma, ez jobban rövidebb, nem ismerem a városnak, a településnek, hogy van-e ilyen helyi rendelete, hogy van-e valami határidő vagy időpont, hogy meddig lehet úgymond zajongani, vagy hangoskodni. Mi pont úgy lakunk, hogy a lóvárban zajló események, azok így telibe a mi házunkba, meg az ott lévő házakba kötnek ki. Én nagyon örülök, hogy Szigetszent Miklósnak kezd a kulturális élete pezsegni. Nagyon örülök annak, hogy bizonyos ilyen vendéglátó egységek megpróbálnak árukapcsolással több embert oda vonzani, és vannak koncertek, de az, hogy hajnali 1:30-kor még mindig megy a dajdaj, szerintem az tűrhetetlen. És egy harmadik dolog, az még rövidebb, szó esett itt már a stadion torzóról. Van-e esetleg arra nézve valami elképzelés, hogyha sikerül lerendezni ezt az egész ügyet, ugye a polgármester úr beszélt róla, hogy most folyamatban vannak ez ügyben tárgyalások, hogy mi lesz a sorsa utána. Mert lehet, hogy oda egy jó piacot lehetne például kialakítani. Az 1-es meg a 3-as az egy helyszín, vagy az nagyjából egy helyszín, az nagyjából egy helyszín egyébként, és hát mi elég rendszeresen járunk arra, úgyhogy szerintem lassan az a stadion el fog fogyni, hogyha nem történik volna. Köszönöm szépen. Köszönöm a kérdéseket. Egyébként kár, hogy elment a rendőrkapitány úr, mert pénteken is, éjfél után is még kontaktban voltunk, mert nem csak ott van ilyen hasonló probléma, hanem ugye a Dunaparton is van egy eléggé felkapott hely, és ott is sűrűn kapom a lakóktól a megkeresést, adott esetben ugye késő este vagy éjfél környékén, nem történt ez másképp pénteken sem. Azt kell megnézni, hogy az előbb említett helyszínnek milyen engedélye van, illetve bejelentette bármi nemű tevékenységet. Ezt holnap meg tudja majd nézni a hivatal. Erre úgy tudunk választ adni, tehát én így fejből nem tudom megmondani. És az 1-es, 3-as ponttal kapcsolatban elképzelés lenne, a kivitelezésén kell még dolgozni, és az 1-es ponttal kapcsolatban pedig annyit tudok mondani, hogy jelen pillanatban úgy kell tekinteni arra a területre, mint a magánterület lenne. Ergo még én sem léphetek oda, tehát a helyszínre. Viszont pont a múlt héten beszéltem a felszámolóval, hogy tudja-e, hogy milyen állapotok uralkodnak itt. Megnyugtattam, hogy én nem voltam ott, viszont hallomásból tudom. És örülnék, hogyha kijönne, megnézni, és tennének valamit, vagy tennénk közösen, amennyiben nekünk jogosultságunk van, jelen pillanatban nem. Most, ahogy ön is említette, olyan senki földi effektus van, mert a felszámolónak jogilag az a feladata, hogy ugye minél több pénzt tudjon összegyűjteni a bebukott ruccal kapcsolatban, hogy ki tudja fizetni azokat, akik felé tartozás van. Mi önkormányzati szinten azért harcolunk, hogy a Sport utcai telep, a Kardos mögötti műfüves pálya, illetve ez a terület is a miénk maradjon, a miénk legyen. Ez egy hosszas jogi procedúra, és sajnálatos módon nem egyik napról a másikra
fog megoldódni. Habár nagyon reménykedem, hogy egyszer már arról szavazhatunk a képviselőtestületi ülésen, hogy akkor mi legyen ott. Nekem volt egy javaslatom például, hogy a gimi megillene, tehát illő lenne a gimnáziumnak egy új épület, ki tudnánk használni ott a sportterületet is, és mellette tudnánk olyan ingatlanokat is létesíteni, ahol orvosoknak, rendőröknek, pedagógusoknak tudnánk szállást biztosítani, illetve ugye egy ilyen diákváros részt. Nem rajta múlik, nem is csak az itt lévőknél, de rengeteg ilyen ötlet van egyébként. Csak egy kérdés, mert ugye ez nem csak tehát amit én felvetettem, ez nem csak a stadion torzóra vonatkozik, hanem gyakorlatilag a szántóföldök között. Ezért kérdeztem, hogy az 1-es meg a 3-as ugyanaz-e? Hát a probléma szempontjából jeleztem, hogy ugyanaz, mert hogy azok konkrét utak el vannak nevezve, tehát az nem tudom, hogy a szántóföld tulajdonosoké, vagy pedig ez közterület. Mert a közterület, akkor annak valaki kell, hogy mondja is. A szántóföldnél az út ugye a mi területünk. Én úgy emlékszem, mert nemrég volt pont egy tárgyalás, és talán annak a bekötői útjáról egyeztettünk, de megnézzük, hogy önkormányzati terület nem. Ilyen kamerás módszerrel tudjuk megelőzni ezt, a város más helyszínén működőképes, illetve polgárőr is vagyok, akármilyen hihetetlen, és a polgárőrség, most nem emlékszem, hogy az idei év elején vagy tavalyi év végén, de beszerzett a polgárőrség egy drónt, amin van éjjellátó is, és például úgy szoktuk ellenőrizni az illegális hulladéklerakókat. Jelezni fogom a polgárőr vezetőnek, hogy azon a területen is végezzünk ilyen akciókat, és akkor megnézzük. Jó? Én köszönöm a jelzést. A hölgy ott hátul, és akkor utána az úriember ott a végén. Van még valaki, aki hozzászólna? A zöld felsős úriember, és más nem jelentkezett, ha jól látom. Parancsoljon! Megvédem most az egyszer. Az elműhöz szeretnék hozzászólni, hogy én ilyen légkábel alatt lakom. 1 méterre a kapunktól, ahol így hullanak le a galambok addig, amíg háborúban nem mentem az elművel, és az én egyetlen oszlopomra fölrakták a madárvédők. Ami tavaly nyáron egy eltörött, ezt akkor a helyszínen kijöttek soron kívül, megnézték, fülem hallatára megrendelték a javítást, ez azóta. 2 méterre a telkemen belülre is bejelentkezett az elmű, szoktam velük viccelődni, hogy jól lenne gazolni is jönnének és egyáltalán rendet tartani. Semmilyen kártérítést nem kaptam érte, de ehhez köze nincs az önkormányzatnak szerintem. Max egyszer be kell mutatni a tervrajzokat, mert azért nem ütközhet a maguk útépítésével, gondolom én egy ilyen. Annyi, hogy mi részünkről ugye kell egy engedélyeztetés, hogy ott. Az a elment sajnos már az a család, ugye videóra vették, és utána elmentek ők is, mint a többi gyilkások, de azt tudom mondani, hogy én is megnéztem, hogy milyen módon, illetve ugye az a legrövidebb út a szakaszhoz. Persze be lehet vezetni a városba, olvastam azt is, mi a Kéktó utcában van. Olvastam azt is, hogy miért nem az én utcámban vezetik, miért nem döglök meg én, nem, azt nem írták, de olvastam azt, hogy miért nem az utcámban, itt a legrövidebb út. Egy biztos, nem lehet ellene tenni, mert mi jogászokkal, mindenkivel, földhivatal, mindenhol jártunk, sem, nincs megoldás. Nyilván mindent megteszek, amit a lakó kér. Oké, de sajnos ezt tűrni kell. Köszönjük szépen, hogy elmondtam. Köszönjük. Az úriember a legvégén, és akkor a zöld pólós úriember jelentkezett, és nincs több jelentkező, ugye? Jó, köszönöm. Én a 32-es számmal vagyok, Arany Gábor. A Buckában terveznek ilyen református iskolát, és ezzel kapcsolatban kérdeznék, hogy hallottam ilyeneket, hogy valamilyen bérleti dolgok miatt csúszik ilyen 5 évet, vagy valami ilyesmit a beruházás. A Bucka város részben a református egyház fogja építeni az iskolát, és ugye pont a pandémia idején eredetileg az lett volna az igény az államnak,
hogy az önkormányzat vegye meg a területet, és utána az önkormányzat adja oda a területet iskola építésre. Pandémiára hivatkozva én arra kértem őket, hogy mi lenne, hogyha a református egyház venné kezelésbe az egészet, hiszen rajtuk keresztül működik majd az építés, vagy építkezés is. Ezáltal a református egyháztól én nem kaptam semmilyen tájékoztatást, hogy jelen pillanatban hogy áll az ügyük. Azt tudom, hogy elkezdték az ingatlanokat talán felvásárolni. Ebben sem vagyok biztos. Van valakinek info? Elkezdték a felvásárlást, nekem ennyi információm van. Értem. Akkor majd hátránynak épülhet meg. Hogyha leadta az adatait, ugye 32-es. Igen. Meg fogjuk kérdezni a református egyházat, és akkor tájékoztatni fogjuk önt írásban, hogyha ez így megfelelő. Oké. Rendben? És még azt kérdezném, vagy javasolnám, hogy a hív megállónál ki lehetne alakítani ilyen kerékpártárolót, mert ott a közelben A József Attila vagy a másik? Hát a József Attilánál biztos, hogy nincs. Jó, jegyzeteltük, illetve nemrég én vettem egy kerékpártárolót, hogy majd kihelyezném a falusi megállóba, de még mindig nem hoztam el a kerékpártárolót, ez egy ajándék lett volna a város részére, illetve a hívnek, de akkor ezt is jegyzeteljük, jó? Akkor a József Attila hívállomásra kerékpártárolót. Igen. Köszönöm. Köszönöm. És még a zöld felsős úriember volt, aki jelezte hozzászólás igényét. Köszönöm, jó estét, újra 20-as számom van. Én a hölgynek a hozzászólásához szeretnék hozzákötni, aki a vegyipari szennyezésről beszélt az akkumulátor feldolgozóval kapcsolatban. Csak ezt szeretném így tovább gondolni, hogy vannak más ilyen vegyipari üzemek is itt Sziget-Szentmiklóson, valahol záróüzemek, nem tudom, egyebek. Közelünkben is van ott a Lidlivel szemben a Csépeli úton, meg a Rákóczi utcában is van ilyen üzem. És hát gyakran előfordult, hogy például idén nyáron is esténként ilyen furcsa szagokat éreztem, és ez nem mondom, hogy onnan jön, meg nem tudom, honnan jön. Polgármester úr is említette félmondatban a 100 halombattai finomítót is, annak a szagát már szint be tudom azonosítani, tehát az is érezhető időnként, amikor délnyugati szél fúj. Tehát, hogy valamilyen, meg a Bánki Donát utcában is látok időnként ilyen nagyobb füstöléseket. Tehát, hogy valami ez a monitoring rendszer, a folyamatos online monitoring, vagy ezeknek a cégeknek a felügyelete, monitorozása, ez valahogy megoldható-e most jelenleg, vagy megoldott-e, vagy megoldható lenne a jövőben? Bocsánat, minek a monitoringozása? Bocsánat? Nem hallottam, minek a monitoringozása? Hát ezeknek a cégeknek, ezeknek a ilyen vegyipari, veszélyes anyagokkal foglalkozó cégeknek. Elvileg ugye, tehát hivatalosan, tehát a kormányhivatal felügyeli ezeket. Tehát ők végzik ezeket a vizsgálatokat. Csak mondom, nem tudom, hogy honnan, de érezhető és nyáron, tehát nem fűtés szezonban, hanem ilyen, tehát ezt én most bejelentés jelleggel mondanám, hogy van ilyen probléma, tehát hogy esetleg ennek utána lehetne járni. Illetve teljesen másik téma, nagyon röviden csak annyi, hogy várható-e még az idén esetleg szúnyogírtás, mert rengeteg a szúnyog. Ugye a katasztrófavédelem végzi a szúnyoggyérítést, és a mi önkormányzatok pedig a két katasztrófavédelmi szúnyoggyérítés közti időszakban szoktunk végeztetni földi, nem tudom, ezt gyérítésnek hívják, vagy szúnyogírtásnak. Nekem az a tapasztalatom, hogy amióta beskatujázták, hogy milyen szerrel lehet szúnyogot gyéríteni, én inkább úgy érzem, mintha gyarapítanák a szúnyogokat. És nem most jelenleg ez a helyzet. Igen. Tehát akkor túl nagy előrelépés. De végeztetünk ilyen munkálatokat is, tehát pluszban. Köszönöm szépen. Köszönöm. És mivel további hozzászólási igény nincs, szeretném önöknek és mindenkinek megköszönni azt, hogy ugye 6 órási kezdettel 10 óra 43 perckor végeztünk a közmeghallgatással. Önök külön köszönöm a megtisztelő jelenlétüket,
hozzászólásokat és a kérdéseket, és én kérek elnézést azért a politikai cirkuszért, amit itt tapasztalhattunk. Jövőre választás van, mindenki azt mutatja, amit fel tud mutatni. Jó éjszakát kívánok mindenkinek, és szép hetet!